Na, szóval... és akkor így. Szóval akkor sziasztok! Megérkeztünk, sziasztok, üdvözlünk mindenkit. Kapásból azzal kezdeném, hogy... Mit csinálok? Inkább nem mondom. Boldog vagyok, és ez annak a hangja. Engem ugyanis az elmúlt egy-két egy-két percben befutott végre a megerősítés, hogy nem kell többet majd beszélnünk a The Last of Us remake-ről, mert hogy... Megvan a megjelenési dátum, és valószínűleg a Game Festen le fog menni a reveal trailer is, ami már szintén kikerült. Így igaz. Úgyhogy kezdődik a Summer Game Fest. Az egyik legfontosabb műsor, az elmúlt években szépen felküzdette magát és leváltotta az E3-at. Úgyhogy Geoff Keighley az gyakorlatilag úgy ment el az E3-nak a színpadáról, hogy igazán megcsinálta a saját fesztiválját, ami így kitolta az E3-at a francba. Ez igazából mintha hullarablás lenne egy kicsit. Hát azért az E3 megküzdött ezért a jogosultságért. A hullastátuszért is. Úgyhogy most nagyon gyorsan át fogunk menni nagyjából azon, hogy mi történik. Viszont én felhívnám mindenkinek a figyelmét, aki követ minket, hogy megjelent alól egy ilyen subcsík. A jövőbeli streameknél megpróbálunk erre majd egy kicsit alaposabban ráfeküdni, hogy a játékbemutatókat tudjuk majd pörgetni, és nektek ne csak az élő kontentet, de majd próbálok a Twitch-en is egy lényegesen aktívabb jelenlétet folytatni, de jó lenne, hogyha ez a dolog is szépen lassan el tudna majd billenni egy önfenntartó gépezetté, úgyhogy ott van lent ez a csík, ezt látjátok. Aki úgy gondolja, hogy tetszik neki, amit itt lát, hall és tapasztal, az ne legyen rest és verje be nyugodtan nézesse a szubot. meg magát. Igen, és keltsétek jó hírét ennek a dolognak, és Alcatraz nagyon szépen köszönöm a szubot. És akkor fussunk is neki. Szia, Dominikus! Majd ezért meg egyúttal megnézzük, hogy tényleg működik ez a csík, mert most üzemeltem be. Aki régebb óta követ minket, és több ilyen közvetítést látott, annak nem meglepő, hogy Zoli ennyire hadar. És többször belefutottunk már abba, hogy a technika mindig akkor szarja össze magát, amikor el akarunk kezdeni közvetíteni, és akkor utána nagyon gyorsan szeret átmenni a dolgokon. Igaz. Úgyhogy viszont akkor forduljunk is rá. Mi lesz a mai Summer Game Festen? Először is úgy gondoltuk, vagy én úgy tudtam, Balázs tájékoztatott róla, de természetesen rosszul, hogy 3 órás lesz a Summer Game Fest. Kiderült, hogy nem. A tavalyi annyi volt. Tavalyi annyi volt. Jó, tavaly meg 2021 volt. Most 2022 van. Okay. Ezért nem szabad alapul venni a tavalyi évet, mert mindig van legalább egy szám differencia. Rendben. Most is van. 3 helyett valószínűleg 2 órás lesz a... Picivel több, mint 2 órás, igen. Legalábbis a Geoff ezt írta ki a Twitterjére. Úgyhogy ez most egy kicsit Geoff-vattabb műsor lesz. Vártam. Nem bírja ki a reflektorig, mert muszáj neki. Ja igen, és még egy jó hír, többen kérdeztétek, tehát kérdeztétek egyébként Facebookon is, hogy lesz a reflektor holnap? Lesz, és ki fogjuk beszélni majd a Summer Game Festnek a fejleményeit, amiket majd a mostani műsor után majd innen-onnan hallani fogunk. Ezt majd a hírportálokat, aki követi, az látni fogja, hogy milyen felhajtó ereje volt ennek az eventnek, de ezen kívül is jöttek hírek nyilván. No, repüljünk rá, hogy mik azok, amik biztosan itt lesznek, és amik talán itt lesznek. Igen, szerintem a biztosan itt lesz dolgokon elég gyorsan tovább fogunk osonni, ugyanis kedves Jeffünk egyébként ugye pár napja írta, hogy ne várjunk észveszejtő bejelentéseket, hanem leginkább olyan játékokról lesz itt most szó, ami már be van jelentve, vagy már tudunk róla, és ezekből lesz egy kicsit ilyen kifejtősebb tartalom. Egyébként az a lista, amiben megvannak a megerősített játékok, ez kb. Ezt is takarja, úgyhogy ezen gyorsan végig fogunk menni. Ettől függetlenül lesznek olyan bejelentések, amik itt lesznek elsőként, de ezeket... Tehát ne legyetek túlságosan fellelkesülve, én inkább úgy mondom, mert ugye a másik műsor, amit ő vezet, az a Video Game Awards, amit Zoli nagyon imád, mert minden évben felkészül rá, hogy ha nem lesznek nagy bejelentések, akkor ehhez tartsuk magunkat, azt mindig kiakad, hogy így is lett. de nyilván azért egy picit belemegyünk majd a konteókba is, jó szokás szerint, de akkor nézzük is a listát, hogy mi az, ami meg lett erősítve. Nagyon durvák vagytok. Szerintem legyen úgy, hogy egyesével menjünk, hogy soroljuk fel az összeset, és térjünk ki azokra, ami talán érdekesebb lehet. Szerintem kapásban az első nem is érdemes nagyon leragadni, mert azt ki fogjuk fejteni majd pénteken. Jó, de azért elmondjuk, hogy miről van szó. Persze. Szóval a megerősített játékok listáján még biztos itt lesznek. COD Modern Warfare 2 nyilván, ez szerintem várható is volt. Ugye ebből már kijött a trailer. Igen.
elvileg gameplay szegmenst fognak mutatni. Azt, hogy ezt itt teszik-e meg, vagy pedig majd vasárnap a Microsoftnál, azt még nem tudjuk. De mindenképpen lesz Modern Warfare 2-es tartalom. Callisto Protocol fog kapni egy hosszabb gameplay szekciót. Ugye annak most volt a bemutatója dátummal a State of Play-en, ha jól emlékszem, akkor dátumot is kaptunk, igaz? Igen, de valamilyen decemberi dátumot. December. Ugye, aki esetleg nem tudná, ez a szellemi örököse a Dead Space-nek leginkább. Egyébként majd érdekes lesz összevetni, amikor már kint lesz a Dead Space remake, és a Callisto már megfutotta magáét, hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz. De ez mindenképpen jó, az Zolynak is nagy kedvence, én is várom egyébként, hogy mennyire lesz atmoszférikus. Aztán mi lesz még itt? Elvileg itt lesz a Street Fighter 6, amit én csak azért tartok érdekesnek, és majd a találgatás résznél is ebből belemegyünk egy picit, ugyanis a Capcom nemrég jelentette be, hogy június 13-án tartanak egy saját showcase-t, úgyhogy szerintem azért a nagy lőporos dolgokat, amik maradtak, és a State of Play nem lőtték el, azt majd ott, de szerintem egyébként ott, ami majd üthet, az az Exoprimal, illetve a Pragmata lehet. Ezek elvileg nem lesznek, ide Street Fighter 6 igen, itt karakter trailert fogunk kapni elvileg. One Piece Odyssey, ez Zoli kedvenc játéka. Ez melyik? Amíg ezen gondolkodunk, addig én mondanám, hogy kurva jók vagytok, tehát ez a 70-es célt, ezt már 72-vel meg is haladtuk, úgyhogy nagyon szépen köszönjük nektek. Szóval ez ugye a One Piece animének a legújabb videójátékos feldolgozása lesz, ebből is látunk valamit. Aztán Nightingale, ez egy kisebb játék, és azt kell róla tudni, hogy ez egy belső nézetes, PvE alapú Open World Survivor crafting játék, tehát ugye ezek a zsánerek, ez a zsáner ez most nagyon fut, ez a Open World craftolós, túlélős dolog, mint a Forest, meg ugye ezek, Raft. Én belenéztem egyébként, ilyen viktoriánus korabeli időben játszódik, ezt de fantasy elemekkel. Már volt már belőle, szerintem talán megjelenési dátumot kaphatunk. Ez egyébként érdekesnek tűnik. A következő játék az nem tűnik annyira érdekesnek. Ez a Tini Ninja Technőcök zúzó bosszúja. Reméltem, hogy lefordítod, mert nem tetted volna, meg én teszem meg. Azt tudom. Lezúztál volna. A színvonal zúzót. Igen, de ezt nagyon várjuk egyébként. Másik dolog, amit nagyon várunk, az a Gotham Knights. Arra én kíváncsi vagyok egyébként. Hát én kíváncsi vagyok, hogy jobban fog-e kinézni, mint amit utoljára jártunk belőle, mert az nem volt túl meggyőző. Ugye se az animációk, se a grafika, se semmi. Ott arról csak egy ilyen szösszenet, hogy azt hiszem ott nyilatkozták most a játékfejlesztők, hogy teljes mértékben elhatárolódnak az azonos nevezetű sorozattól. Az nem semmi. Egyébként mondjuk engem annyira a téma nem köt le, viszont végre egy jó kóp játék lenne, aminek én nagyon-nagyon örülnék. Itt jegyezném meg, hogy akinek eszébe jutott, a 2K-nek címezném ezt, tehát aki kitalálta azt, hogy a The Quarry-t beárazza magyar pénzen 26 000 forintra, annak a karja rohadjon. Így van. Haladjunk tovább. Akarom pörgetni azt, amiről már tudunk, hogy utána lehessen konteózni, mert azt is jobban szeretitek. Cuphead DLC, ugye ez is már egy jó ideje készül, erről is tudjuk, hogy itt lesz. Aztán Frost Giant Studios. A Frost Giant Studios az gyakorlatilag a Volt Blizzardosoknak a stúdiója, illetve a Volt Blizzardosoknak az egyik stúdiója, mert mostában több ilyen is alakult. Azt kell tudni róluk, hogy a legtöbbjük a Warcraft szérián dolgozott, vagy azon is, illetve Starcrafton. Minden meglepetés elvileg egy RTS projekten dolgoznak, és ebből fogunk most többet látni. Én nem tudom, hogy annyit fognak megmutatni, mert megnéztem a stúdió honlapját, és viszonylag kevés emberből áll eddig a stúdió. Akik kim voltak, az ilyen 10 pár fő volt, de egyébként kíváncsian várom, ha csak azt mondják, hogy milyen settingben lesz, meg nagyjából mire lehet számítani, az már úgy jó lehet. Aztán tiszteletét teszi itt a Midnight Suns, aminek ugye már meg kellett volna jelennie.
Van rá azt hiszem dátumunk, most nem vagyok benne biztos, de a reflektoros cuccokhoz összegyűjtöttem, hogy valami van, az idén még jön. Ez idén megjelenés lesz. Mindenképpen pozitív, ugye a Marvel's Midnight Suns az gyakorlatilag egy Marvel szuperhősökre felhúzott XCOM lesz, RPG elemekkel. Köszönjük, Forsyth. És ugye, ahogy mondtam is, tehát most kellett volna tavasszal megjelennie, ezt tolták tovább. Én akkor szerintem ezt az őszi megjelenést ezt így be tudjuk határolni. Látni fogjuk itt egyébként a játékot, ez mindenképpen itt lesz. Aztán Witchfire, ez egy dark fantasy belső nézetes shooter lesz. Azt kell tudni róla, hogy ők akik fejlesztik, az a Ethan Carteres csapat. A Vanishing of Ethan Carter. Vanishing of Ethan Carter. Ez is egy kisebb cím. Ez egy sétaszimulátor volt, ha jól emlékszem. Sétaszimulátor. Hasonló, mint a nagy kedvenced. A What Remains of Edith Finch. Így van. Úgyhogy az ő játékuk lesz itt. Lesz Warframe-es update. A Warframe jó, a Warframe-et szeretjük. 1000 éve fut, elég nagy rajongó táborral. Jön hozzá, gondolom, újabb kiegészítő. Ebbe így nagyon nem mennénk be. Planet of Lana. Várjál, átugrottad az egyik fontos. Igen, de azt akartam utolsó. Ja, bocsánat. Planet of Lana, na erről nem sokat tudok, ezt csak láttam a listában. De tudunk róla, ez azt hiszem a Game Awards-on ott volt, és rohadtul tetszett nekünk. Igen? Kibaszott jól néz ki a játék, aha. Ez nem az a koreai volt? Nem. Valamilyen ilyen rajzolt... Előttem van egyébként egy kép, de világos emlékszem, hogy ki is írtam valahol, hogy rohadtul meglepő, hogy ilyen minőségű játékot gyárt még. Azt hiszem ez indie ráadásul. Kíváncsi leszek rá, ez az egyik fénypontja lesz a Summer Game Festnek, hogyha ez tényleg itt lesz. És illetve itt lesz a Sonic Frontiers, ami mostanában elég nagy sajtóvisszhangot kap, mert csak úgy hivatkoznak rá, mint egy kiüresedett Unreal Engine demóra. A Sega megpróbálta Breath of the Wild-osítani a Sonicot, hát eddig nem úgy néz ki, hogy sikerült, és ugye ezt a múltkori reflektorban is elmondtam, hogy a legnagyobb probléma ezzel az, hogy ez a játék idén fog megjelenni. Tehát már olyan nagyon nem fognak belenyúlni. De ne írjuk le előre. Akit érdekel, az IGN csinált róla egy hosszabb, ilyen bemutató jellegű dolgot, ott meg tudjátok nézni, meg itt is tiszteletét teszi majd most. Én változatlanul úgy gondolom, hogy ez nem üres lesz, hanem lesz hely futni. Köszönjük, Zoli. És akkor ehhez még szerintem nyugodtan hozzávehetjük gyakorlatilag azt, amiről beszéltünk itt az induláskor, hogy meglátom a chaten is írogatjátok, meg Discordon is láttam, kiszivárgott a Last of Us remake-nek a megjelenési dátuma és a bemutatkozó videója, ugye tudjuk már szeptember 2-án fog jönni, és valószínűleg ugyanez a trailerre lesz itt is vetítve. Ugye, Város. Ezt majd holnap egy picit bőlébre eresztjük. Egyébként ki akar, akkor az holnap jöjjön, nézze a reflektort, és ott lépésről lépésre végig fogunk menni az összes olyan játékon, ami itt bemutatásra került. Na, és akkor menjünk át a Conteok mezeire, illetve még annyit hozzátennék, hogy amire ne számítsatok, azok az Ubisoft játékok. A Ubisoft már közölte, hogy ő az évnek egy későbbi pontján fog egy saját bemutatót tartani, és oda fogják kivinni a dolgaikat, illetve szerintem ott fogják majd elhalasztani a Skull and Bones, meg ezeket. Ugye erről már múltkor beszéltünk. Illetve, amint már említettem, a Capcom saját műsort tart június 13-án, illetve a Microsoft is saját műsort fog tartani, saját showcase-t, ugye Microsoft és Bethesda showcase most vasárnap. Tartsatok velünk, mert azt is közvetíteni fogjuk. Az egy 1,5 órás tömör trélerekkel feldúsított előadás lesz. Aki tavaly követte a Micronak az E3-as konferenciáját, az nagyjából tudja, mire számíthat. A tavalyi nagyon jó volt. Az nagyon jó volt. És valószínűleg most is nagyon feszített tempójú lesz, és a Micro is azt mondta, hogy ő tartani fog még egy konferenciát, ahol viszont az ilyen rendezői kommentárok, meg hasonló dolgok lesznek, ugyanazokról a játékokról, amiket bemutat vasárnap, viszont így ezzel kapcsolatban már lehet tudni, hogy ott tényleg az lesz, mint tavaly, tehát trailer, aki meg jobban belemenősen majd akarja ezeket látni, annak pedig, ha jól emlékszem, akkor kedd délután lesz egy ilyen kifejtősebb rész, ott már nem lesz új bejelentés. Hát ez a keddi lesz igazából az ilyen extrák, szerintem. Azt nem futottak. Nem is, nem. No, fussunk tovább. Jó. Na, Francis Guinea Pig, köszönjük szépen. Nézzük, hogy köszönjük.
Nézzük akkor, hogy mik azok, amik itt lehetnek. Szerintem itt szemezgetni fogok, és nem feltétlenül sorrendbe fogok menni. De hajtsuk is meg, mert azért jó sok mindent pletykálnak, hogy itt lesz. Jó, hát még van fél óránk, úgyhogy... Ja, igen, el fog kezdődni majd a műsor az alsó sarokban, azt látni fogjátok, viszont még nem lesz rajta hang, mert csak egy ilyen felvezető szakasz van, ne aggódjatok, 8-kor kezdődik a Summer Game Fest, de ennek lesz egy negyedórás felvezetője. Így van. Úgyhogy nem kell majd senkinek sem megijedni. Majd átváltunk abban a pillanatban, ahogy igen, akkor nagyban fogjátok látni, így igaz. Történik. Brunner Balázs, neked is köszönöm. Na, szóval Plague Tale Requiem, ez ugye az új Plague Tale játék lesz, elvileg gameplay trailert fogunk itt róla kapni. Szerintem az egy tipikusan olyan játék volt, ami nagyon radar alatt érkezett, és elég nagyot futott. Ugye azt hiszem, hogy megkapta a Game Pass-be is bekerült talán. Mondjuk ez nem okvetlenül de nem úgy értem, hát most azért úgy beszokták húzni, de hogy ugye a kritikusok által is elég magasan értékelt dolog volt, meg ahhoz képest, hogy egy kisebb stúdió csinálta, szerintem az nem volt egyáltalán egy rossz játék. Jó, ugye, volt. Aki esetleg nem tudná, ez a patkányirányítós játék. Ez a pestises patkányirányítós dráma, végül kicsit elszállós játék. Én nagyon kíváncsi lennék, hogy merre viszik tovább, hogy mit tanulnak az első részből. Nekem lenne tippem, hogy mit kéne, de az a játék az 90%-ában tökéletes volt. Úgyhogy az jó volt. Úgyhogy az sem lehetett vele játszogatni. Ahogy Zoly mondaná. Annál egy fokkal azért több. De igen. Várom egyébként, meglepően nagy csend van a játék körül is, úgyhogy ez most tökéletes alkalom lenne, hogy kicsit megmutassa magát. Szerintem a gameplay az nem lesz annyira egyébként egy sokkoló élmény, de várom, hogy lássam, kíváncsi, hogy mit hoznak ki belőle. Így van. LMV 2, story trailer. Kizártnak tartom, hogy itt lesz. Gondolod? Szerintem kizárt. Pont pár héttel ezelőtt a Reflektorban beszéltünk arról, hogy 2023 vége lehet nagyjából a megjelenés, hogy ehhez kihozzanak most egy story trailert. Én nagyon korainak tartom, pláne ismerve a Remedynek a szorgalmas hozzáállását a munkához, szerintem ez nem lesz kint. De ne legyen igazam. Hát nem tudom, én nem vagyok a világ legnagyobb LMV-k fanja, távolról tisztelem a játékot. Én egyébként azt mondanám, hogy egy picit talán az irányításról lenne mit csiszolni, illetve az akció elemeken, vagy elvinni abszolút horrorba. Hát, hogyha mondjuk változatosabbá tudnák tenni a játékmenetet, azt nagyon tudnám üdvözölni. Az mondjuk jó lenne. Kaphatna egyébként egy kicsit korszellemhez illőbb megközelítést Ellen Walk néven mondjuk. Ez muszáj volt, igaz? Nem. Menjünk tovább. God of War Ragnarök. Na, itt nagyon érdekes a helyzet, és ebben majd jobban belemászunk holnap a Reflektorban, ugyanis szellőztettek információkat, miszerint a God of War Ragnarök nem jelenik meg idén, amit utána hasonlóan megbízható informátorok cáfoltak. Ugye annyit tudunk, hogy elvileg az ilyen placeholder megjelenési dátum, ami szeptember 31 volt, tehát ezt ne úgy kezeljétek, hogy akkor jött volna ki, ez csak ilyen valahova be kellett jegyezni, az most december 31-re módosult. Én azt mondom, hogy szerintem időszerű lenne, ha tényleg kijön idén, és állítólag ez így lesz, akkor most be kéne dobni egy megjelenési dátumot, már csak azért is, mert nagyon úgy néz ki, hogy a Sony következő konferenciája, az legalábbis a nagy showcase az augusztus-szeptember környékére lesz tehető, mint ugye eddig mindig, és szerintem, tehát elvileg ugye augusztusban már jönnek a God of War Ragnarökös merchandise-ok. Tehát adná magát, hogy addigra a marketinggépezet az beindul, na most ehhez kéne nekünk legalább egy vagy story trailer, vagy ilyen reveal trailer, nem reveal trailer, hanem ugye egy olyan, amihez megjelenési dátum is van. Tehát most már azért nincs olyan nagyon sok hátra az évből. Annál is inkább, mert legutóbb ugye, amikor így nagyon-nagyon stikában tartottak játék megjelenés, az a Horizon Forbidden Westnél volt, és az gyorsan át is lisszolt a következő évre. Nagyon jó lenne, hogyha a God of War-nál ez nem történne meg, mert nagyon más megjelenése jelen tudomásunk szerint nincsen erre az évre a Sony-nak. Leszámítva a Forspoken. A Sony-nak. A Sony-nak. Hát, jó, oké, de ez egy Square Enix játék. Ez egy Square Enix játék, csak Sony exkluzív. Ja. Vagy legalábbis időlegesen. Egyébként ez a másik, tehát akkor már csapjuk ide ezt is, hogy a Forspokent ugye eltorták szeptemberre, és elvileg itt is mutathatnak belőle valamit. Ja, pedzegették ott is, hogy elhalasztják 2023-ra, mert hogy ráfekszenek inkább a Final Fantasy-ra.
Na most ez azért nem gondolnám, hogy így történt, mert ugye az utolsó State of Play-en kaptunk egy hozzávetőleges dátumot a Final Fantasy-hez, ami jövő nyár, úgyhogy nem hiszem, hogy arra átálltak, szerintem a Forspoken ki fog még idén jönni. Annál is inkább, hogyha a God of War tényleg csúszik, akkor tényleg nem lesz már más nagyobb megjelenésük. Jó, tudom, hogy jön a Stray, de az kisebb játék. Hát meg a Last of Us remake, de az még egy Last of Us remake szeptemberben szintén, úgyhogy meglátjuk. Engem nem tart annyira lázban a Forspoken, ha jön, ha nem, akkor kibírom. A God of War-ból viszont most már jó lenne tényleg kapni egy dátumot. Renadívnek köszönöm szépen, meg Levinek is, és akkor szépen közben vonuljunk tovább. Ugye szóba került ez az Exoprimal, aki kevésbé van ezzel képben, ez a Capcomnak a Dino Crisis helyettesítő projektje. Tehát amikor az van, hogy ugyanarról beszélünk, ugye? Igen. Tehát, hogy amikor azt mondtuk, hogy szeretnénk, hogyha a Dino Crisis-t feltámasztanák, na most ebből annyit értett a gyerek szerint a Capcom, hogy szeretnénk egy új dinós játékot kapni, ami nem Monster Hunter, úgyhogy kaptunk lesz egy ilyen kóp, valami nagyon borzasztóan kinéző cucc. Nem tudom egyébként, hogy azon a játékon a valós sérelmeit poroltuk el, vagy pedig azt a csalódottságunkat, hogy nem a Dino Crisis-ba fektették ezt az energiát. Minden esetre jó lenne egy sokkal meggyőzőbb trélert látni belőle, mint az előző volt. Igen. Hát, ha itt tabularázával tud indulni, de ez lehet, hogy csak én vagyok. Igen, ezt egyébként, amit már mondtam is, hogy ezt valószínűnek tartom, hogy majd a Capcom-os rendezvényen lesz, de előfordulhat, hogy itt is egy kis teasert vagy valamit mutatnak belőle, ugye csak annyit láttunk eddig belőle, amit a State of Play element, az a beharangozó trailer. Van itt nekem egy olyan, hogy Diablo 4. Na most itt ezzel csak az a probléma, hogy valószínűleg tartom, hogyha kapunk Activision Blizzardos bejelentéseket, az nem itt lesz, hanem az már idén is a Micro konferencián lesz, ha lesz. Itt egyébként nekem az van felírva, hogy egy dátumot kaphatunk, ami a 2023-as éve első negyedéve. Nem tudom, a Diablónál nem merek bocsátkozni ilyen jóslásokban, mert mindig megcáfol. Meg amúgy is most kaptunk Diablót, tehát hogy... Nektek semmi se elég. Mindegy. Most úgy látom, hogy a Blizzard egy picit elkezdte tekerni a dolgokat. Elvileg a jövő héten a Warcraft Reforged-ból is kapunk majd valami bejelentést. Ha jön a Diablo, örülni fogok neki. Főleg, hogyha így 23 elején, akkor az már nincs olyan messze. Na, Fortnite... Menjünk tovább. Fortnite Black Adam skin, menjünk tovább. Genshin Impact, új patch, menjünk tovább. Mafia előzmény. Erről szó volt már korábban. Igen? Mármint, hogy beszéltünk arról, készül egy Mafia előzmény, ugye azt hiszem a hangárosoknak, a fejlesztő csapatánál. Elképzelhetőnek tartom. Azt hiszem az Hangár 19, vagy valami ilyesmi a csapatnak a neve, és ők dolgoznak az új Mafia játékon, ami előzmény lesz. Az első résznek az előzménye. Úgyhogy Máté, nagyon szépen köszönjük. Úgyhogy ha ebből lesz valami, akkor fasza, mondjuk elhallgatva, két dolgot hallottam. Egyrészt, hogy készül a játék, másrészt meg, hogy az elég komoly gondok vannak ott a fejlesztés környékén, és nem valószínű. Nem tartom valószínűleg, hogy itt legyen a Mafia. De ha igen, akkor nem fogok emiatt prüszkölni. El tudom képzelni, én csak azt szeretném, hogy azért picit jobban rakják össze, mint a 3-at, vagy a felújítást. És hogy minél inkább szerintem, ha az első részre hajazna, akkor azt úgy adnám, mert szerintem azt úgy engyötnetően mondhatjuk, hogy talán a 3 részből az első volt messze a legjobb. Abszolút, továbbra is. Argent, továbbra is köszönjük szépen. Jó, GoldenEye HD. Ez érdekes, ezt már régóta rebesgetik, hogy készül. Így van, és most ez megint olyan, hogy vagy itt lesz, vagy a Micronál, mert ugye a GoldenEye az még Nintendo 64-re készült annó, az egy FPS volt, és a Rare fejlesztette. Igen. És ott utána ezt már nagyon, ez a mindenki szerint kultikus státuszban, jó játék volt, nem vesszük el tőle. Én inkább mérföldkőnek mondanám, nem annyira kultikusnak, az fontos volt, mert ugye gameplay szinten eléggé áthidalt bizonyos távolságokat, vagy akadályokat a maga idejében. Amit tudod, mi az érdekes ehhez képest, hogy voltak hírek, hogy a Rare-eseknél valószínűleg már régóta kész van, mert valaki lementette az egyik Rare-esnek a PlayStation-es profilját, hogy oldogatja ki, vagy az achievementeket oldogatja ki a GoldenEye-ból. Igen. És mondták, hogy ilyen fasz. Ugye ebből kikerült talán egy éve egy játszható verzió, tehát ez készült, ez a remake.
És ami probléma volt vele, hogy itt aztán vitatkoznak a jogokon, ugye, tehát a Rare ott van a Microsoftnál, tehát adná magát, hogy a Rare ott van, akkor a Rare azt tudná csinálni. A VB-nél vannak a jogok, ugye? A James Bond jogok. Nem. A Sony volt, ha jól tudom. Várjál. Metro Goldwyn Mayer lesz szerintem. Na mindegy, az a lényeg, hogy a mögötte álló filmes kiadó is rábólintott, viszont a Nintendo nem. A Nintendo ezt így nem akarta. És állítólag most olyan áthidaló megoldás született, hogy elviekben a Switchre is meg fog majd jelenni. Wow. És akkor mehet. És igen, ebből adódott, amit mondtál, hogy azt észrevették, hogy oldogatják ki az achievementeket hozzá, tehát valamilyen szinten a build az létezik. Tehát tudjuk, hogy létezik, meg kipróbálható is volt. Meglátjuk. Itt viszont nem kell ilyen hatalmas felújításra gondolni. Elvileg lesz váltható grafikai mód, ahol a klasszikus és a felújított között tudsz váltani. Ez egy inkább ilyen, nem is tudom, kezdeményezés csak a rajongók felé. Úgy mondanám talán. Itt van egy érdekes felvetés, a következő. Mondjad akkor. Amit én nem tartok valószínűnek, vagy ha ez igaz, akkor viszont a másik. A másik nem igaz, igen. Itt arról van szó, hogy valószínűleg meg fogják mutatni az új Layers of Fear-t. Ez a Bluebirdnek az egyik ilyen atmoszférikus, művészi, ilyen olajfestményes környezetbe helyezett horrorjátéka. Most a Bluebird nem egy nagy csapat. Ha igaz, hogy ők Layers of Fear-en dolgoznak, akkor szinte kizártnak tartom, hogy új Silent Hill-t futtatnak mellette. Ha viszont, tehát hogy itt bemutatják Layers of Fear-t, akkor szerintem itt nem lesz Silent Hill, legalábbis tőlük nem. Ha viszont nem lesz Layers of Fear, akkor még továbbra is függőben maradhat az, hogy... Igen, tehát akkor csapjuk ide azt is, hogy ugye erről is beszéltünk, hogy ha minden igaz, akkor a Bluebird, akik mit raktak le utoljára? Xbox-ra jött az a horror játékuk, Nem Returnal, tudom. Medium. Igen, tehát a Mediumon dolgoztak, és elvileg a 3 futó Silent Hill projekt közül az övéké az a Silent Hill 2-nek a remake-je lesz. Hozzáteszem, én el tudom abszolút engedni, hogy nem jön új Layers of Fear, vagy nem mutatják meg, ha bármit látunk a Silent Hill 2-ből. Hozzáteszem, eddig a Game Awards-on ilyen ívű bejelentések nem voltak. Megint Billy belóg a kezünk szerintem egy picit, de majd meglátjuk, hogy... De nyilván találgat, tehát az mindig erről szól. Most ugye kénytelenek vagyunk erre szorítkozni, mivel E3 híján, meg a Microkonferencián kívül, ugye ez lesz a nagyobb egészen a Gamescomig az egyetlen ilyen nagyobb bemutató, úgyhogy hát találgatunk. Ne tegyétek túl magasra a lécet, és akkor nem fogjuk leverni. Én megmondom őszintén, hogyha ezek közül már 1-2 bejön, és én hallottam valahol, hogy itt megmutatják, egyébként azt talán ide nem írtam fel, a Toys for Bob-nak az új Crash játékát. Én már annyival is beérem. Azt tudom, hogy már nincsen túl magasan az a léc. És úgy, hogy a Crash Team Racing remake-je és a It's About Time is Geoffnál is rendezvényen volt megmutatva. Azt hiszem az egyik az Game Awards-on, a másik pedig Summer Game Fest-en. Úgyhogy elképzelhetőnek tartom. Ha már úgyis az általad preferált dolgok felé megyünk, akkor lépjünk át a másikra. Szükséged van a sebességre? Igen. De neked erre a sebességre van szükség. Ugye nem sokat tudunk még az új Need for Speedről, azon kívül, hogy készül, és hogy koprodukcióba készül a Criterion és a Codemasters között, ha jól emlékszem. Igen, abban már bevonták a Codemasters is. Codemasters, ami szerintem egy nagyon jó döntés volt, ugye a Codemasters megvette az EA, azt hiszem a Sega-tól. Köszönjük Valartis. Egy éve. És készül az új Need for Speed, és állítólag annyit tudunk róla ezen kívül, hogy ilyen animés kinézete lesz. Kezeljük ezt bárhogyan is. Tehát, hogy elősen hozzá fognak nyúlni a látványhoz. De azért figyelitek, hogy Balázs milyen lelkes lett attól, hogy ilyen animés Need for Speed. Meg sem piszkálna bottal sem egy Need for Speed, de így, hogy látja, hogy lehet majd Sailor Moon-os csíkot húzni maga után. Ne haragudj, nekem az utolsó 3 Need for Speed mind be van húzva. Az nem jelent az nem játszottam de őket. Tiszteletben tartom, tudod. Azt tudom.
Mert vártam, így akartam támogatásomat kifejezni, hogy meg tudjanak jelentetni utána egy normálisat. Na, akkor itt az ideje. Hát beérett a... Na, de menjünk tovább, mert mennyi időnk van? Még egy negyed óránk van. Még egy negyed óránk van. Aminek viszont lehet, hogy sokan fognak, főleg a PC-s táborban örülni, elvileg bemutatkozik a Persona 5-nek a PC-s portjának a verziója. Ugye már azt hiszem a 4-nek, a PlayStation Vitás verziót azt portolták PC-re, a Goldent, viszont az 5 azt amennyire én tudom PlayStation-en kívül nem jelent meg másra, úgyhogy ennek biztos, hogy fognak örülni a jó RPG fanok. Jó RPG. A JRPG, igen. Pragmata, az szerintem inkább a Capcom lesz. A Returnal az, ha nem is itt, de nagyon hamar be fog mutatkozni, itt a PC-s verzióra kell gondolni, ez ugye szivárgott az Nvidia-s leakeknél már, és múlt heti Reflektorban beszéltünk is róla, hogy már ez is, meg a Sackboy Adventure is nagyon hamar be fog mutatkozni Steamen, úgyhogy itt is lehet örülni. Jó, ezek nem. Silent Hill 2 remake-ről beszéltünk. Na, ez az, ami nekem érdekes. Egy picit ugráltam közben a jelentések között. Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Ez nagyon meglepne engem, ugyanis a Quarry az most fog megjelenni. Ugye a Supermasszívosoknak a horror játéka. Amit most kiadnak úgy 70 euróért, hogy nincs benne multi, az majd csak egy hónap múlva. Yeah. De várjál, most ugrottál egy elég komolyat. Hát mert közben ilyenek voltak, ugye a Silent Hill 2-ről már beszéltünk, Soul Hackers 2, a Resident Evil Village-t, a 4 remake-et és a Reversed azt azért ugrottam át, mert én azokat inkább a Capcomnak a rendezvényére tenném. Ja, hogy átugrottad a Capcomos blokkot. A Capcomosokat átugrottam. Azért nem akarok annyira belemenni, mert szerintem itt azon kívül, amit már megerősítettek, és ez a Street Fighter új részének lesz karakter trailere, azon kívül szerintem itt a Capcomtól nem fogunk olyan sok mindent látni, azt inkább átviszik a saját rendezvényükre. Akkor folytatjuk innen? Tehát a Dark Pictures-nél tartottunk. Te mit gondolsz, van rá esély egyébként, hogy ők a Quarry mellett még összerakták az új... És tudom, hogy a Dark Pictures játékok nem olyan hosszúak, de hogy... Engem nem lepne meg, ha egyébként ez már kész lenne. Gondolod? Aha. Szerintem ezek már egyébként megvannak, csak igazából a Sony-n múlik, vagy nem is a Sony-n, tehát hogy ezt hogy adják ki, most nem tudom most hirtelen, ez Sony-s játék? Nem, utoljára volt nekik exkluzív, ugye nem fog eszembe jutni a neve. Az a vendingós játékok. Ja, az Until Dawn. Figyelj, őszintén szólva szerint én nem lepne meg, hogyha kész lenne már Devil in Me, mert ugye ezekből már láttunk gameplay közeli mozgásokat még valamikor a sorozatnak az elején. Ez nagyjából mind ugyanaz. Igen, ezek rövid játékok, ezeket gyakorlatilag csak mokepelni kell, és abban már elég jó rutinja van ennek a csapatnak. Szerintem ezek amúgy nem olyan bonyolultak, viszont azt nem lehet elvitatni tőlük, ez a Supermassive, ugye? Tehát nem lehet elvitatni a Supermassive-től, hogy ők például foglalkoznak a forgatókönyvvel. Ha a játék, tehát a gameplay része még ha nincsen is igazából túl gondolva, mert ezzel nem lehet nagyon megvádolni ezeket a Dark Pictures játékokat, de azt nem lehet elvenni tőlük, hogy a sztorit azért megírják. Nem éneklik le a csillagot az égről. Igen, de nagyon kevesen foglalkoznak ezzel, úgyhogy mindenféleképpen ez egy örvendetes dolog. Én megmondom őszintén, hogy a Dark Pictures Anthology-nek az első része tetszett a legjobban, de én mondjuk bele vagyok buzogolva a hajón játszódó horror történetekbe. A városos az annyira nem jött be, most ez a föld alatt játszódós dolog, ez még kevésbé jött be, hogyha ezt az ívet folytatjuk, lehet, hogy a Devil in Me-nek már esélyt se adok. De... Hát azt szerintem majd kijátszod a Quarryt és eldöntöd. Mind a 900 befejezéssel. Aha. Jó, vonuljunk tovább. Lesz itt egy olyan játék, amiről szerintem most... Én nem tudom elképzelni, ez a játék új embereket szólítson. Ez érdekel valakit ez a játék? A Gyűrűk Ura Gollamról beszélünk. Tehát, hogy fogod a Gyűrűk Ura világát, és egyébként kiszedett belőle azt az egy karaktert, aki nem azt mondom, hogy érdektelen, mert nyilván a filmben például meg ugye a könyv kellett. Tehát ő egy ikonikus karakter. De erre felhúzni egy Gyűrűk Ura játékot, tehát szerintem nem dörömböltek az ajtón a rajongók, hogy a Gollamból csináljanak már játékot. Ennél én még azt is előbb adtam volna, hogyha felújítják mondjuk a Király visszatért remake-elik, az egy szerintem egész jó játék volt annó, vagy a Conquest-et,
vagy valami hasonlót, hogy Battle for Middle-earth-öt, de nem néz ki rosszul a játék. Látszott, hogy foglalkoznak vele. Csak számomra, meg szerintem számodra is valami veszett érdektelen. De ha valaki szereti ezeket a lopakodós játékokat, talán a Styx volt ilyen egy jó pár évvel ezelőtt, ami így hasonlított erre, az biztos nagyon fog neki örülni, minket annyira nem hoz lázba. Én tudod, hogy mit érzek ebben az egészben? Hogy itt lehet, hogy jó lesz egyébként a játék, előlegezzük meg, hogy a játék jó lesz, de itt szerintem, ha valami el fog csúszni a dolog, az Gollamon fog. Tehát alapvetően nem akarsz szerintem egyébként az emberek zöme, és biztos vannak, akik egyébként szeretnének, de legtöbbet nem akarnak a Gyűrűk Ura univerzum egyik legnagyobb nyomjával mászkálni. Ez szerintem egy ilyen nagyon fura választás, mert nem tudom. De még egy Frodo is szerintem egy életképesebb választás lett volna, mert szerintem még egy Hobbittal is, jó, ebben az esetben is egy Hobbittal vagy, de szerintem én aggódom egy picit ezzel a Gollamos dolgon, mert kimondva jól hangzik, hogy fú, játsszál Gollammal, nem vagyok benne biztos, hogy ez fél óránál tovább érdekes lesz, bár nem tudjuk, hogy milyen játékmenetet fognak mögé tenni, de mondom, még ha jó is lesz a játékmenet, nem vagyok benne biztos, hogy az emberek a Gollamra úgy rávetnék magukat, mint mondjuk, hogy a királlyal játszhatsz. Figyelj, azt azért az eddigi trilekből látszott, hogy minőséggel nem lesz gond. Mondom, itt igazából meglátjuk, hogy mennyire működik a játék, mert lehet, hogy egyébként tök király lesz. Nem tartom egyébként kizártnak. Na még itt van egy pár, megmondom őszintén, ez a zene lesz Zero Zone, vagy mi a tököm, amit ide felírtam, ez fogalmam sincs mi. Csak láttam. Egyébként ez volt a negyedórás felvezetés? Mert most benne vagyok, ez most egy visszaszámlálót kiraktak? Remélem nem ekkora átkúrás lesz az egész műsor, de jó, mindegy. Akkor mi ez a Zen lesz Zero? Na, ezt mondom, hogy ez fogalmam sincs, hogy ez csak láttam a leakek listáján. Viszont a többiről van. Itt a Last of Us remake-et ezt skippelhetjük, illetve akkor mondjuk el még egyszer, ha valaki most csatlakozott be, igen, több mint valószínűleg itt lesz a review trailerje a Last of Us 2-nek, mert már kiszivárgott, mert már tudjuk a dátumot, senki ne lepődjen meg, szeptember 2, PS5 és PC. Így igaz, és akkor két dolog, ami még valószínűleg itt fel fog bukkanni, ezekről talán beszéltünk is már. 3, nem? 3, igen. Ugye szó volt arról, hogy Dead Space. Ugye jövő januárban jön a Dead Space, ha minden igaz. Így van. Úgyhogy időszerű lenne most már nem ilyen developer diary-ket nézni, meg mondjuk in-engine karakterforgatásokat, meg más ilyen dolgokat, hanem konkrétan látni, hogy néz ki a játék. Szerintem ez egy ideális. Szerintem hasonlít, hogy fog az eredeti Dead Space-re. Gondolod? Aha. Itt a feliratot, ezt te kapcsoltad be? Vagy? Nem, de én kapcsolom ki, figyelj csak. Király. Ilyenekre vagyok képes. Nagyon jó. Na, akkor például a Dead Space remake-re egy jó gameplayt azt úgy várunk. Nagyon érdekes lenne, ha mondjuk egymás után nyomnák le a Callisto Protocol gameplayt és a Dead Space gameplayt. Egyébként akármit csinálhatnak, szerintem a Callisto Protocol nem fog jól állni a Dead Space-nek. Gondolod? Mert hogyha a gatyába is rázzák a Dead Space-t, és mondjuk még szebben felújítják, és megkapja a ray tracinget, mert nem tudom mit, a Callisto Protocol annyival egy frissebb megközelítésnek tűnik, mint amit a Dead Space jelenleg tud nyújtani. Mondhatjuk persze, hogy nem egymással fog versenyezni a kettő, de egy hónap különbséggel fog megjelenni a két játék. Hát ugye azt hiszem, hogy konkrét megjelenési dátumunk van egyébként a Dead Space remake-re, vagy csak azt tudjuk, hogy Q1? Mintha lenne valami januári, de nem merem megtippelni. Szerintem egyébként az eladásokat olyan szempontból nem fogja befolyásolni, hogy azt fogja megvenni a Dead Space remake-et, aki Dead Space-szel akar játszani. Aki Dead Space-szel akar játszani, valószínűleg bele fog nézni a Callisto Protokolba is, de ott lehet, hogy megnéz előtte egy pár review-t, hogy az milyen lett, mert abban azért benne van még, hogy igen, hangulatosnak néz ki, igen, a gameplay jónak tűnik, de mondjuk egy béna irányítással, lapos karakterekkel, tehát azt el lehet még kúrni ám. Milyen bizakodó. Én csak azt mondom, amit gondolok. Még a Dead Space-nél azért nagyjából tudod, mit kapsz, mert már egyszer a játék elkészült, és ahogy hallottuk egyébként, nem hogy kivesznek belőle dolgokat, hanem hozzá fognak rakni. Tehát valamilyen szinten több is lesz. Ugyanazt fogja nyújtani, mint az eredeti Dead Space, csak picivel többet. És akkor most még van bő 7 percünk a kezdésig. Beszéljünk az egyik legvadabb pletykáról. Az utolsóról, amit fel fog bukkanni. Ugyanis kedvenc Hideo Kojimánk kitweetelt egy közös képet egy ilyen Zoom meetingen keresztül, nem tudom min, a Geoff Keighley-val, ugye aki a mostani Summer Game Festnek lesz a hostja, és állítólag már intenzíven szivárog az új Kojima játék, Overdose néven fut. Tehát és nem a Death Stranding 2, amire eddig tudtunk. És ez egy TPS per FPS nézetű horror játék lesz.
és nem fog eszembe jutni a színésznőnek a neve, viszont a Death Strandingben a mamát játszó hölgy lesz a megszemélyesítője ennek a figurának. Állítólag ebből már egy trailer lement, jól értesült tweet források már látták is. Nem kizárt, hogy itt meg fog jelenni, de tudjuk, hogy az ilyen Kojimás dolgok azok ilyen itt a piros, hol a piros jelleggel működnek, tehát vagy vannak, vagy nincsenek. Ugye ez egy örök emlékezetes dolog lesz, amikor pletykálták, hogy Alien játékon dolgozik, le is fotózkodott az Aliennel, és azóta tudjuk, hány Alien játékot csinált Kojima. Nullát! Ja, az Game Awards-os trollkodás volt, arra emlékszem. Úgyhogy most ez egy izgalmas dolog lesz, már csak azért is, mert annyira részleteibe menően ecsetelték, hogy miről szól a trailer, és hogy mi van benne, hogy mi van a végén, hogy jelenik meg a cím, meg stb. Simán el tudom képzelni, ez a trailer megvan. Annál is inkább, mert a forrás, aki lehozta, utána Kojimáék felvették velük a kapcsolatot, hogy vegyék le a cikket, ők meg azt mondták, hogy nem. És ezt is megerősítésnek vették, hogy tényleg készen van, és tényleg készül, és lesz ebből valami. Meglátjuk, hogy ez tényleg beérik-e. Ha ez tényleg ennyire előre haladott állapotban van, nem tartom kizártnak, hogy itt megmutassák, és baromi kíváncsi leszek arra, hogy ez például a PlayStation-nek a rebesgetett idei plusz egyedik megjelenés lesz esetleg, vagy mondjuk a Kojimának meg az Xboxnak a pletykált titkos együttműködésében születő játék. Na, ebbe akartam én is egy kicsit kitérni, hogy ugye már régóta pletykálják, hogy Kojima kötött egy exkluzív szerződést egy játékra a Microsofttal, ami elvileg felhő alapú, bár ezt is csak úgy mondták, de bármi lehet. Itt sincs kizárva, hogy ez lesz-e. A másik, ami érdekes, hogy állhat ez a játék, mennyire van közel a megjelenéshez, ugyanis pont nem régen beszéltünk arról, hogy ugye Norman Reedus kicsit kikotyogta magát, és nagyon úgy néz ki, hogy készül a Death Stranding 2. Na most a Kojima Productions az sok minden, de nem egy olyan stúdió, ami egyszerre 2 AAA játékon tud dolgozni, szerintem. Hát ami képeket néha látunk a stúdióban, már pedig Kojima nagyon aktív ezen a téren. Hát ez tényleg nem. Tehát ez egy ilyen legfeljebb 1-200 fővel működő stúdió a képek alapján. Aztán lehet, hogy még el vannak szórva jobbra-balra a világban egy pár. 1-200 fő sok, de... Hát de azért, de 1-200 főbe beleférhet egy AAA játéknál több, de 2 AAA egészen biztosan nem. Úgyhogy főleg nem abban a léptékben, ahogy... Kivéve, hogyha Obsidiannak hívnak. Ja. Azt hallottad egyébként a pici spoiler így előre a Micros konferenciára, hogy most az Valve-ból elvileg szivárogtak új dolgok, és hogy fegyvereket, tehát hogy lőfegyverek voltak benne, úgyhogy a high fantasy setting az így picit módosul? Szerintem abban beleférnek mondjuk az ilyen puskaporos régi marok fegyverek, szerintem egy kis túlzással beleférhet. Ja, egyébként még egy apró megerősítés lehet, hogy a Micro nem fogja ide kihozni sem a Fable-t, sem a Perfect Darkot, ami egyébként szerintem annyira nem is veszteség, mert vasárnap úgyis lesz egy saját showjuk. Tehát, és ott mondjuk... most már illene megmutatni legalább a Perfect Darkot. A Fable-ről ugye beszéltünk sokat mostanában, hogy ott picit döcögősen halad a fejlesztés, úgyhogy ott, de annak még elviselem, de a Perfect Dark már annyi ideje készül, és annyi resource-t elbasztak rá, hogy most már ideje lenne belőle valamit látni azon a CG traileren kívül, amit ugye tavaly kidobtak. Igen, és úgy általában, azért most, amiket itt fölvázoltunk, hogy milyen játékoknak várjuk a bejelentését, azért ezt el kell szórni akik most futottak be, vagy mondjuk az elmúlt időszakban csatlakoztak hozzánk, így nagyjából 2 óra plusz lesz ez a mostani konferencia, nem fogja elérni a 3 órát, mint ahogyan korábban gondolni véltük, meg ahogyan prediktálták, van ilyen? Tehát ahogyan ezt tippelték, de azért ebben a 2 órában, hogyha ezek a dolgok beleférnek, az mondjuk nagyon, nagyon erős lenne. Igen. És akkor még egy dologról beszélünk, aztán lassan majd szépen átváltunk nagyra. Ennek szerintem viszonylag nagy esélye lehet, hogy itt lesz, abból kiindulva, hogy a főjátékot is a Summer Game Fest-en, jelesül a tavalyi mutatták meg valójában, az az Elden Ring, és az Elden Ringnek a készülő DLC-je, mert mindenki tudja, hogy készül, mert hülyék lennének nem kiadni ekkora siker után, úgyhogy szerintem, hogyha abból láthatunk valamit, az viszont mindenképpen itt lesz. Ott jó az együttműködés a From Software meg Jeff között, úgyhogy én ezt is nagyon várom. Tehát, hogyha megmutatják, hogy merre fogják továbbvinni a sztorit, mindenképpen.
No. Viszont jó hírem van, 1,5 percünk van a kezdésig. Szuper. És közben lement egy prediction. Annyit mondanék még, át fogunk váltani, mi lemegyünk kicsibe, följön majd nagyba a Summer Game Tehát Fest. így fog kinézni majd a utána szerintem mi le leszünk némítva? Nem tudom, lenémítsuk magunk, szerintem nem kell. Jó, akkor nem némítjuk magunkat, viszont majd visszajelzést kérnénk, hogy mennyire jó a hang, tehát hogy halljátok-e rendesen a bemutatókat, halkítsunk, hangosítsunk, Zoli fogja nézni a chatet, és akkor majd hozzáállítja a bemenetet. Így igaz, már csak azért is, mert most ha figyeltek, akkor elvileg már van hangja a közvetítésnek. Úgyhogy te hallod? Aha. Tehát valamennyi hang van, de nem tudom, hogy ezen a szinten fog majd menni a közvetítés. Hát szerintem még fölösleges mozogni, úgyhogy köszönjük, hogy itt vagytok. Igen. És akkor nézzük a Summer Game Festet, és reméljük, hogy legalább 10%-a bejön annak, amiről beszéltünk, és akkor már egy jó műsort tekinthettünk meg. Aztán maradjatok velünk a végéig, mert ott majd látni fogjátok, hogy Zoli kiborul, hogy mennyire szar volt a műsor. Szóval Balázs megint hülyeségeket beszél. Szóval akkor azt csináljuk majd, jó, hogy akkor mindenkinek közösségi játék következik, elkezdődik a közvetítés, és mindenkitől kérnék majd visszajelzést, hogy hangosítsuk a streamet, vagy jó így nektek, jó? Úgyhogy toljuk meg. Kezdődjön akkor a Summer Game Fest. Megelőlegedve tudok egy kis hangot. Ja, egyébként ha benyomjátok, hogy felkiáltó ilyen OVS, akkor látjátok, hogy mivel készülünk az elkövetkező időben. And here we go! Hello everybody, I'm Jeff Keighley and this is Summer Game Fest, a live showcase of what's next in the wide world of video games. We are live here in Los Angeles, so whether you're streaming from home or watching inside an IMAX theater, welcome to our showcase event. Over the next few hours, we'll give you updates on the games you love, be joined by special developer guests, and yes, have a few surprises along the way too. Now, what I love about this show is that it's a true cross-industry showcase. Whether you play on Xbox, PC, PlayStation, Switch, or mobile, we'll have games for you. It doesn't matter your platform of choice. We're all here to come together as one community that simply loves the art of amazing video games. The biggest franchises in the industry are here, like Call of Duty. You'll get introduced to exciting new worlds and new teams, and we'll make room for small independent developers who we think deserve the spotlight too. If we do this right, hopefully you'll discover a few new games to put on your wish lists. And even if you don't get every announcement that you desire, and let's face it, you're not going to get everything today, but we've got a lot of great stuff. So let's get started. Over 30 years ago, Capcom Street Fighter hit arcades, and ever since, this legendary Japanese fighting game series has continued to evolve. Street Fighter 6 is coming in 2023, and right now, we're excited to officially confirm a character coming to the game and show you the exclusive first gameplay footage. Enjoy! Open World Conquest-es részt, amit beleraktak. Ne spoilerez. You won't know what hit you. Let me have some fun. Let's get this mission started. Mondjuk ez engem most kurvára érdekel, speciál. This will be a good fight. Got you in my sights. Az igen. Neutralized. Predictable. Time to end this. Fire. Double. Somersault. I'm just on another level. Van impactja a gameplaynek. Aztán ilyen bonyolult szavakat.
olyan, de amikor érzed az ütéseket, tudod, amik lemennek. Szerintem ez most jól összerakta a Capcom. Reméljük nem lesz akkora blama, mint az 5 volt induláskor. It's all about the comb. All right. Next, it's time for a brand new game announcement here at Summer Game Fest. Check this out. Na ezt nézzétek. Sergeant Leo Alvarez, CM left Recon Squad. Our mission was to enter the Tantalus base, locate the comsat relay, and bring it back online. We found the relay, but there was a problem. Aha, az Alien. Bazd meg! Get that door closed now, Private. Close that gate. Nothing gets in here. Ray didn't make it. Releases of One Piece. Colonial Marines 2. Egy jó IVP. Willis, take the lead. Egy co-op alapú Alien játék? Hát, a Fireteam Elite is az volt. What we found was a new kind of evil. And it found us first. Mi a fasz ez? Az volt. Ez mi? Was human. Retreat! Retreat! Willis! Open fire! Go! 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 Alvarez! Through that door! Hold that door, Sergeant! Son of a... I don't know what I saw in there. But I know when I close my eyes, I still see it. Now everyone's dead. And someone needs to know. Mi ez? Dark Descent. Ez sztori alapon állít. Ne, mi ez? Ez ilyen felülnézetes valami ízé lesz? Oh, basz meg! That was Aliens Dark Descent. Ettől még lehet szórakoztató, de ez meg. Next, 2 years ago at the Game Awards, we revealed the Callisto Protocol from the creative forces behind the Dead Space franchise. Today, I am thrilled to get to show you the first raw gameplay alongside its creator, Glenn Schofield. But first, here's the quote-unquote Schofield cut of the brand new trailer with a little more gore. Kicsit véresebb lesz és új vágás. Kapunk egy trailert, és utána bemutatják a gameplayt is. Istenem. Ez az egyik csúcspontja ennek a mai adásnak, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Tudjátok, ez az a PUBG játék, ami nem PUBG játék. Take a look outside. Did you know that they call Callisto the Dead Moon? Dead. Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck. So whatever you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands. I'm just trying to give you a chance at rebirth. Ennek a játéknak az art designja valami egészen brutálisan jó.
just love that last part. De ugyanaz a trailer, nem tudom, hogy mit mondtak, hogy ez a Glenn Schofield vágás, ez szerintem tök Gives me ugyanaz. chills every time. Ja, yes. Ha? Welcome to your new home. Eddig nagyon jónak tűnik. Az a baj. A december 2. That's right. We know what you wanted to see. And joining me now, Glenn Schofield, Striking Distance. Glenn, first of all, congratulations. This game looks absolutely incredible. And I got to say, the fact that you have built this team, this studio, new IP, shipping this December, all in COVID, blows me away. So congratulations. Huh? Yeah, thanks, man. Thanks for having us. I really do appreciate it, Jeff. And, you know, for a second, just give me a second. You know, I want to thank you for all you've done for the game industry all these years, man. I think I've known you like 16, 17 years now. And you've been an ambassador. You've amplified new games, new studios, and I just wanted to thank you. I really do appreciate it. Thank you. It's not about me. It's about you guys. Yeah, I know. I appreciate that. Thank you so much. And, yeah, it's so fun to do these shows and to show this game. So people saw the trailer, but what I'm so excited today is that you just brought a raw gameplay sequence. This game is in development, and people are going to be blown away, I think, when they see it. But tell us a bit about what are we going to see today? Yeah, we got a couple minutes of, like you said, like raw gameplay. It's 2 segments in the first half of the game. One is a med bay, another one is a power station, and you're going to see some new enemies, some brutality, some just about everything. We're showcasing a new weapon called the Grip. Okay. It's like a gravity gun, but it picks up the enemies and it shoves them into giant fans. It rips them apart. It's great. And then check out the nice ending we have, where we you know, we usually will kill our main character Jacob in a very unique way. And just for a second, I want to thank the team, man. Like you said, through COVID, through everything else, the dedication, the hard work. You guys are amazing. Thank you very much. Well, Glenn, I got to say, again, you know, what you guys are shipping this year, this looks like a world-class next-gen game. Na, tehát most fogunk látni a játék első feléből 2 különálló videó részleget, 2 különálló blokkot. Egy az erőműből játszik, a másik pedig a medbayen. Az hogy fordítod, a gyengélkedőn? Úgyhogy itt is van. Néz ki. Nekem ez a setting kicsit ilyen Doom 3-as beütése van, nem tudom miért. A vörös szint az. De úgy látom, megtartották a hátulról látni az életerőcsünket, ugye izé. Hát nem a gyenge idegzetűek játéka lesz, az biztos. A nyakamat rá, hogy ez Dead Space 4-nek készült. Azt nekem nem mondja senki, hogy nem. Teljesen a Dead Space. Nem vagyok különösen nagy horrorjáték rajongó, de ez valami
brutál hangulatosnak tűnik. Abba a propellerbe kúrtuk bele egy előző tévedbe a NMA-t, nem? Az igen! Magyarul oda kell figyelni, mi sem menjünk bele ebbe a szarba. Aha, jó. Oh my god. That just happened. All right, moving on. Wow. This October, Call of Duty Modern Warfare 2 arrives. Infinity Ward Modern is once Warfare again trailer. returning to its roots for a modern-day action game, and today we're about to show you the world premiere of its gameplay with a level playthrough. To tell us more, let's head to the port of Long Beach to check in with Johanna Ferris, the head of Call of Duty. Én komolyan várom ezt a játékot. Na most nagyon régen vártam kodot, ezt most várom. Nagyon optimista és nagyon bizakodó a fejlesztő csapat. Azt mondják, hogy eddigi legjobb Call of Duty-juk. Modern Warfare changed everything. Infinity War. And on October 28th, we usher in a new era of Call of Duty with the launch of Modern Warfare 2. We are back, we are bigger, and we are bringing the entire team. Price, Gaz, Soap, Alejandro, and of course, Ghost. We needed a stage big enough to debut Call of Duty in a whole new way, inspired by the world we're about to enter. Oil rigs, cargo ships, and staggering odds are just the beginning. Here is Modern Warfare 2. De egyébként be fogok szarni így is úgy is, hogy ne lepődjetek meg. Még azt is várom. Eyes in the rig. All right, that's our target. Shadows 1 and 2. Push to your hook points. Tök új engine, tök új minden, úgyhogy... All stations, ship is visual. Copy. Press for assault. Stay on comm. We board, clear, disarm that missile. Be ready for anything. This could be a trap. Actual, we're set. Copy, get to work. Good hook. Up and at him. All shadows, the missile is on this platform. Ez pedig már gameplay-nek. I want full containment. Ez in-game. Hát igen, Got 3 AQ internal. 2-1, making entry. Hát, hogy nézem, grafikával is az volt. So, cut right clear through. És jól néz ki, de... A promptokból azt gondolnám, hogy ez a PlayStation 5-ös változat. Ugye a négyzet jelent meg az előbben. És abban azt mondod, ez a PlayStation? Room clear. Coming out. Mert PC-n általában az Xbox-os Battlefrontok szoktak lenni. Squatters, right side. Szerintem én ezen játszottam. Two above. Ez a vacsokban való visszatás, ez is jól néz ki. Hát ott... Jól néz ki egyébként a játék, de bevallom, hogy annyira azért nem vagyok segre esve tőle. Van egy nagyon szép részletgazdag dolog. On that container now. 2 copies, moving. We gotta roll. Shadow 1, Ghost. Visual on flares coming from the ring.
Ghost, they're signaling the ship. They're gonna launch that missile. Száll az a dzsubót fel. It's first stage. There's no time. All shadows. Missile is on the helipad. 2-1, we're moving to secure. Cover us. 2 copies all. Ez milyen nehézségi szinten lehet? Mediumnál nem magasabb, az biztos. Clear. Az nem fogja meghazudtolni magát. Roger that. Confirm when the objective is neutralized. Jó, szép a fény, tehát szépek az effektek benne. Összeraktak mellé egy korrekt sztorit, és mondjuk már lesz, hogy játszani, akkor én magam beszélni, és veszik az emberek a tudatot. Back in the water, inbound, to your position! Solid copy, we're taking effective fire, the LZ will be hot! Roger that! Once we're on deck, we push to the bridge! Fast! Secure those controls, stop this vessel, yep! How do we board? Take the ramp! Hold tight, Sergeant! Let's have ourselves a gunfight. Missile controls are on the bridge. Have to stop the launch. Mondjuk ez királya, hogy így dölöngél a hajós puszkának a cuccok jobbra-balra. Maintain overwatch from the rig. We're forcing up. Copy that. Ó, köszönjük szépen. Köszönjük ennek ott. Reloading! They're forcing up! A Modern Warfare 4 volt, vagy a remake, ami hasonlóan izével a hajós pályával? Nem tudom, nekem összefolynak kicsit a kólót. Én bevallom őszintén, most ennél a pillanatnál nem érzem a 70 eurót. Én most konkrétan ennél a pontnál. Lehet, hogy a multi meg fog mutatni, de most ennél a konkrét gameplaynél én nem érzem, hogy ez 50 eurót pillanatban. Semmi olyan, hogy bennem aggodalomra adnak, hogy korrektül összerakott kódnak tűnik. Ez 70 eurós játék szerintem ne korrekt. Neked semmi nem elég. How far are you from the bridge? This is one! We're pushing towards the entry now! Copy that. Úgy jól nézett ki. Ez a csordogáló víz nagyon tetszett. Nem véletlenül azért vágták be ezt, hogy megmutassák, Ez egyetlen egy pálya, az úgy nincs. Balázs nem hallani, higgyétek el, így el tudok jobban. Majd közelebb vagyok a mikrofonhoz, és tudok hallani. Úgy azt hiszem, hogy jól néz, hogy észak, hogy és nem van ez a kicsit. Egyébként meg hiába verem itt a ránert, mert úgyis meg fogom venni, mert multizni fogunk egész nap. Persze. That's what we're talking about. And joining us now, up from Long Beach, Johanna, great to see you. How's everything? It's great. Thanks. Great to have you with us. And also Jeff from Infinity Ward. So
We saw the first gameplay. Thanks for that extended sequence. Looks incredible. Jeff, tell us a bit about that mission. Where is that set in the game? What are we seeing there? Absolutely. So first of all, we're really excited to welcome back Captain John Price and Gaz Garrick. You know, they're not actually in what we just saw today, but they're returning members from 141, and then the other two characters Semmi csak mindenki lelkes. Egyébként, hogyha ilyen hangerőn beszélünk, azt lehet nagyjából így hallani, mert akkor így próbálom nagyjából kikísérletezni, hogy ne vegyem lejjebb a közvetítés hangját, viszont ti is halljatok minket, és akkor kapacitálom Balást, hogy próbálja meg a hangerőt használni, tehát nem magában biztos lehet hallani, mert te mindig hangosan Commander Philip Graves and Mexican Special Forces Colonel Alejandro. And Alejandro, like I said, is a character we're really excited about. He's a guy who's super capable and a guy who's just as important as Task Force 141. But as far as the level's concerned, you know, this I got a shout out to IW. You know, this was a tremendous collaboration across all of the different disciplines. As you saw, everybody coming together, some really motivated devs here, and you know, you saw the wind and the animations and the awesome sound design, and of course our new water tech, which is actually pushing the boat in different directions. It's creating a physically dynamic environment, allowing for the cover you were seeing. In certain cases, you could be behind cover, and then suddenly that cover would shift and leave you exposed, but it also leaves the enemy exposed, creating this emergent gameplay. So again, I'm very excited. Just can't wait. I'm so excited that we get to show it off today. And that's just a hint of where things are going to go. Tell us a bit about Call of Duty overall, Modern Warfare 2. Obviously, you know, we're so excited that it's back this year, but you've got lots going on across Call of Duty. What can we expect from you guys this year? Yeah, we first of all, thanks for having us here. We're just so excited for October 28th. It's such a big moment, not just for Modern Warfare 2 and everything that Jeff and the team at Infinity Ward have built, but it really marks the step change, what we're calling a transformational moment for the entire franchise. You're going to see incredible rendering, incredible graphics, all the things just within the game itself, built on a shared engine now across Warzone and Modern Warfare 2 going forward. Of course, there's a lot of chatter and interest about the new Warzone experience. We're affectionately calling it Warzone 2.0. There will be a standalone experience of Warzone for current existing players as well. So we're going to sort of feed the entire community there. All eyes on the 28th. And again, I think the collaboration's just been incredible. Egy kis késés, de azt látom, hogy több mint 560-an választottatok most minket. Mobile as well for players on the go. Balázs nevében is nagyon hálás vagyok, csak as you know, I mean, so it's just a big moment, and there's going to be a lot more to come in the months to follow. De én nagyon örülök, és köszönöm szépen a bizalmat. Before we leave, we got to ask a little bit about Warzone 2. I know we just, you know, we're showing gameplay here on this, but can you tell us anything? There's a little bit. It seems like there was a little bit of a tease maybe in the trailer yesterday. Yeah, when we're seeing that from the community, we love when the fans can pick up some things, some chatter about maybe seeing high rise and other elements. But we will get into the details of Warzone 2.0 for sure. It will be an extension of the Modern Warfare 2 universe. Yeah. So all the more reason why we think this game, this moment is such an important title for all of us looking ahead. And like we said, we're having a bold vision around the entire future. Bár a Callisto protokollról beszéltek volna ennyit, mint most a Modern Warfare 2-ről. Nem tudom, én továbbra is úgy érzem, hogy ezekre a showcase-ekre ezeket a fejlesztői kommentárokat tök fölöslegesen rakják, de and now it's time to announce a classic PC gaming franchise is coming back with a sequel over 30 years after its first release. I love this game when I was growing up, so I'm honored to share this very first look. Na, ezt Jeff kifejezetten szereti. Azt mondta, hogy ezzel nőtt fel? Otherworld! Ez Otherworld. Igen, ez az. Nem remake-elték, bár nem tudom, hogy ez a fajta látvány mennyire áll jól neki. Klasszikusnak volt egy... Benéztem. De nem ez az volt. Hát az elején tökre úgy nézett ki.
All right, let's turn back time. Back in 2017, we announced Witchfire at the Game Awards. Almost 5 years later, I am so excited. The team at the Astronauts in Poland has put together an in-depth look at the gameplay of this dark fantasy first-person shooter, which will enter early access soon. I am so excited to play this. Ez egyébként nem nézett ki rosszul. After you see this. Jó napot! Mi ez, babám? Ez jó! Ez meg faszom. Fú, te érzel Doom vibe-ot, mert én elég rendesen. Nekem elsőre ugrott be a Painkiller. Ha visszább megyek, akkor hexel. Na ez jó, hú, jó, ez kell, ezt most nagyon érzem. Kóba polnáltatok? Ezt? Nem fog tudni kópot, most már egy játék sem tud kópot. Csak a híróban nem bírják belerakni. Nem mint Hakvóriba be tudnák. Azt a kurva. Ez jó! Witchfire, mikor jössz? Kérek egy dátumot. Early Access soon. Akkor már nincs olyan messze a megjelenése. És ez PC exkluzív? Hát az exkluzív, az túlzás, szerintem arra jön először. Ugye ez indie cím. Okay, next up comes an ambitious new game from a new independent studio in Europe, starring some very familiar names. Enjoy this world premiere new game announcement. Ismerős nevet mondanak. Officer Taylor, Medlog 29. Today, I can't believe what I saw. Hello, te mi vagy? Ez nem lesz egy fiatlanos, ugye? Zoly, everything okay in there? Az autóból gondoltam. Hiszem rombolásra közben te mi vagy? Az pedig a Marsnak tűnik. Lehet, hogy is. Setting nagyon messze fektes. Something is going on here. And I need to find out what it is. Fort Solis. Ja, hogy ők lesznek ismerősek, a nevek, a Troy Baker, meg az ilyenek. Ja, azt hittem, hogy egy játékba kell keresni valamilyet, jó? That's something brand new, and look who it is. Ja, most mindenki Troy and Roger in person. Guys, this is so fun. We're working on a game together. What a cool team up. Welcome to the show. Good to be here. I gotta ask you guys, who are your characters in this game? Well, I get to play a character named Wyatt Taylor, who's a medical officer who's stationed at this base, Fort Solis. And it's the epicenter of this mystery that we'll discover and uncover as we go through the game. And of course, my character will be at times in opposition with Roger's character. The battle we've been waiting to see. Yeah. Oh man, we can't wait to show you what we've been working on. And by the way, Jeff, this looks awesome. Hogy felfedezte ezt a műfajt magának most mindenki? It's so great that you're in another game. Ezt mondják az emberek már évek óta, hogy ilyen játékokat akarnak. One of the first major ones for a while. And I play a character by the name of Jack Leary. He's a maintenance engineer. Ez az új Eldorado. Remélem ez is megjelenik valahol ott december-január környékén, ezt már jól kinyírják egymást ezek a játékok. The graveyard shift meaning Mars and Earth are really far apart from each other and their orbits around the sun. So help is not a simple call away. I gotta ask, I think a lot of people will see this thing and they'll probably wonder, it's a new team, right? Independent studio in Europe that's making this, but with huge production values. I'm curious,
How did you guys get attached to this? Tell us a bit about the background. I will say that 2020 to me was the most impactful year for games. It was the first, I mean, obviously we had this unprecedented event with the pandemic, and that forced the way that we looked at everything as a society, but also the way this industry functioned. But it was also brand new consoles. We had more tools that were being made available that were leveling the playing field between like the AAA studios and the indie studios or the AAA studios. And so, just like anybody else, we got reached out. James Tinsdale with this brand new studio said we'd like for you to consider being a part of this game, and he walked me through a very brief description of what the experience was going to be like. And at the very beginning, he said, "We want this to feel it's a tight thriller. We want it to feel like Dead Space meets Duncan Jones' Moon." And I was like, "Sign me up! I'm into that, absolutely." And full like performance capture and everything. Right? Yeah, absolutely. New studio, brand new energy, and of course, I get to work with one of the best of the business. And me. I get the privilege of getting to see this guy and watch him in action. I love to work, and I love the challenges and all the new innovations that this medium provides to performers. We can't wait to show you what we've been working on. I think it's going to I guess I've seen some of the Azért hasonlítsátok már össze ezt a lelkesedést, amit itt a Fort Solis kapcsán láttunk, meg amit a Modern Warfare 2-nél láttunk a két embernél, aki kiállt, és nem a Modern Warfare-t akarom megkézni, de azért annyira látszik, hogy az indie szektorban megvan még az a tűz a lelkesedés a játékok iránt, ami persze megvan a AAA-ban is egy fokú lelkesedés, de azért az így lényegesen ehhez képest pislák volt. Multiple locations, multiple ways for you to traverse, which we're excited to show you about. And then the narrative is a huge element to this. They didn't waste any resources on the performance for sure. I got to tell one quick story, if I can. That was one of our favorite moments. There was a lot of action in this game, and that was at the forefront of this. And to speak to the performance capture aspect, we brought in an incredible, I got to give him a shout out to Nathaniel, our stunt coordinator, who walked us through and really approached this in a completely different way than anything I've ever done before. And he says, I want to know the story of this fight. And so Roger and I sat down, we said, these are who our characters are, and he goes, give me 1 hour and I'll come back to you with the story of this fight. And after an hour, he comes to us and he goes, it was like a recovery program. It was 12 steps. And he walked us through this incredible fight, and about halfway through, I started tuning him out, and I was like, "Hey man, I just want to let you know I've got no ego about this, but I can do a lot of things, but I can't do this." And he grabbed me by my shoulders and he says, "Oh, you can. You will. And it's going to be glorious." And we did. Like a dance. There was a lot of trust, and it worked out. Yeah, I mean, we're excited. Stunts. I mean, this is so cool to see. It's independent studios teaming up with you guys. We can't wait to see more. Troy, Roger, thanks for joining us here. Happy to be here. Summer Game Fest. All right, appreciate it very much, guys. All right, well, next up, keeping up with the space theme, it's time to world premiere a very exciting new game, which will feature a musical score by industry legend Mick Gordon. This one is going to grab you, and we are so honored to debut it. Na lássuk. Itt nincs szerepelés. Újabb űrhorror. Oké. Legutóbb egy ilyenben rajzolódott ki a Kojimának a izéje. Céglogója. Beszarok tényleg még egy űrhorror. Mondjuk ez büntetően jól néz ki, mihez? Hoppá. Gyere. Várja, a Creative Assembly dolgozik valami horror játékon, ez lehet, hogy az? Jól láttam, hogy ez csak PC-re meg Xbox-ra jön? Doesn't that look great? That was routine coming to Xbox and PC. It was first announced a decade ago and is now officially back. I can't wait to see more. Wow. Now it's time to check in with a very special guest who's been in his fair share of video games, including most recently Fortnite as the foundation
Dwayne Johnson, welcome to Summer Game Fest. How Akkor are you? most jön a Black Adam-es Fortnite-os bejelentés. And what's up, Jeff? And what is up to the Summer Game Fest audiences live streaming right now around the world and everybody inside the epic IMAX theaters. Dwayne Johnson here, coming at you from my Iron Paradise, the very hot and sweaty and smelly Iron Paradise, powered by, of course, Zoa Energy, the #1 fastest growing energy drink in the game. You guys know me by a lot of nicknames. The Rock, La Roca in Spanish, Uncle Handsome, sexiest man alive, big drink energy. Always room for a cheesy joke. There's always room for the extra large cheese pizza, especially when I'm delivering, and I deliver them often. You guys also know me as the greatest and most electrifying surprise in gaming that happened. You know me as the Foundation. And I got to tell you guys, #1, thank you so much for the crazy response of me becoming the Foundation, but also I got to say that, you know, I've had such a pleasure working with Epic Games and the teams over there, and we cannot wait to show you what we have in store for the future. And speaking of the future, in the future, you will also know me as Black Adam. Black Adam, as millions of you know around the world who know the Black Adam mythology, he is ruthless, he is unstoppable. And for those who don't, I always like to say a quick tutorial is this. Black Adam has the powers of Superman, but the only difference, well, there's a few differences, but one of the biggest differences is Superman's weakness is magic, and Black Adam's, one of his superpowers, is magic. So you do the math. October 21st, I cannot wait for you guys to see Black Adam around the world in theaters only. And you guys will finally see the hierarchy of power in the DC universe change. It has been an honor to become Black Adam, and it is a role that's in my DNA and that I was born to play. I was born to play the Man in Black, and I'm honored to show it to you guys on October 21st. So until then, stay healthy, stay safe, stay focused, keep having fun, keep kicking ass, enjoy your gaming, and I'll see you down the road. This is Black Adam. Most lenyomják a Black Adam trailert? Ez most komoly? What have your powers ever given to you? Nothing but heartache. Tényleg, hogy tegnap előtt jött ki. Az óvére csak mondtam. Then I was reborn a god. Now, I kneel before no one. You can be the destroyer of this world. Or you can be its savior. That's up to you. Behind you! Did he just catch a rocket? He got a rocket. All black anything, you know my press code. Outriders. Annak a 3 embernek, aki még játszik vele. A trailer az jól néz ki. Szeretem az Outriders, nem akarsz visszatérni hozzá? Nem szeretem a játékokat. Igen, átlépjük a 601 idejű néző gyerekek, brutálisak vagytok. De ezt ki csinálta meg, hogyha a fejlesztőknek problémájuk volt ez? Szerintem ez már kész volt. Ja? Kivágjuk valóság. Ugye tudjuk, hogy a mai napot nem hozta vissza a fejlesztési költségeit. A Square szeret ilyeneket támogatni, hát ők támogatják a Babylon Store-t is. Várjál, mert ugye most azt ott időt írtam.
Igen. Beszéltünk amúgy. Hangosabban beszélj, mert nem nagyon hallanak téged. Jó, rendben, majd ide. Közelebb húzom a mikrofont ide magamhoz, és akkor nem fog sokat segíteni. Jó van, akkor nem tárgyalok veled. Ó, jó kis Nintendo. Más ez meg nem jött ki. Egyébként a jövő hétre mondanak egy directet, ami még nem lesz lehetősen bejelentve. Hát meg aznap megerősítik. Fall Guys, ez szerinted még pörög egyébként? Mert azt tudom, hogy az elején iszonyat sokan játszottak vele, csak nem tudom mennyire maradt meg a játékos bázisa. Fú, most nem tudnám visszaidézni. De azt látom, hogy tartalmat, ezt folyamatosan pakolgatják bele, csak ugye ez a játékhatárok nélkül meg gyakorlatilag a videójáték verziója, úgymond. Ötletes ez a trailer, hogy mi ez a reklám. Nekem ez tetszik, ez tök hangulatos. That was so fun to see Courage and Ray in that Fall Guys piece, and you can play and download Fall Guys for free starting June 21st across all platforms, including Nintendo Switch, Xbox, PC, and PlayStation. All right, back to another new game announcement. We're going to announce a brand new game and universe from a new team of legendary developers. Check this out. Legendás fejlesztők új stúdiójának új játéka. Na, itt a volt Blizzardosoknak a játéka. És ez egy Blizzard logó gyakorlatilag csak újra gondolva. Én úgy tudom, hogy RTS lesz, de... Valószínűleg az lesz, nem tudnak más csinálni. Discovery, this is Command. Storm's in your way. Prepare for extraction. Signal's breaking up. Command, I'll do one last scan. See you soon. Over. Okay, hurry. Igen, ő egy semmiféleképpen nem Ghost, és azok nem néznek ki protoszoknak. Igaz? Jó, ez oké. Command, I may be onto something. Accomplished. Nagyon szépek a modellek. Erősen női meg. Ez CG. Tényleg? Hang tight, Doc. I've got this.
Glad you could make it. We gotta move. Now. There's a storm coming. And hell's coming with it. Stormgate. Viharka. Regisztráljuk 2023-as bétára. Jó, nem kell elkapkodni. Bár ugye még nem tudjuk, hogy a játék hogy fog kinézni. De oké. There you have it, Tim. Congratulations. Stormgate is real. We have a name and some details. So, first of all, congratulations on this announcement. We're so excited about the return of RTS, brand new franchise. What is a Stormgate, though? All right, so Stormgates are portals that open during a massive solar storm that unleash the infernal host on future Earth. Okay. And we saw some hints of some, I mean, you Egy know, napviha kinyitott portálokat és megjelentek az ördögi lények. Ezen meddig gondolkodtak szerintem? Yeah, we're unveiling our first 2 factions today, but there will be more. So the Human Resistance, and we saw an archaeologist from the Human Resistance in that intro cinematic, and then also the Infernal Hosts, who are these demon-like monsters who come from another world. I think one thing everyone wants to know about, especially your background pedigree of the team, of, you know, where do you want to push the RTS genre? It's something we've all loved for decades, but, you know, opportunity for a lot of innovation. I know you're going to show us, I think, some hints of where you're going to go image-wise with the actual gameplay made in Unreal Engine, but any sense of what you want to do for the gameplay in this game? Absolutely. But the first thing I want to say is we are very consciously trying to stay true to what players already love about RTS. Where we're really trying to push the genre and be innovative. First off, approachability. For one thing, we're free to play, but no pay to win, no NFTs, nothing like that, just to lower that barrier to entry to get players in. But we're also really trying to be a lot more social. So you'll be able to play the campaign cooperatively. We've got 3-player open-ended co-op, and we've even got 3 versus 3 for competitive multiplayer. But of course, we've also still got 1v1 competitive. And it's no surprise that we've got some first kind of work-in-progress images from the game, right? Yeah, these are still very much still being worked on, but some shots of actual assets that we're building in Unreal Engine 5. Wow, well, I love it. 2023, you said, for the beta, so people can sign up now, get ready, and I'm just so thrilled that there is a brand new RTS franchise coming from you guys and your background. So excited about this team, Frost Giant. Thank you so much for giving us your announcement today on Summer Game Fest. Thank you so much for having us here. Really great. Awesome. All right, Frost Giant, Stormgate, keep an eye out for it. Now it's time for another indie game announcement that I'm excited to share with you. High Water. Check this one out. Good morning, High Water dwellers. High Water Pirate Radio, keeping you in the know with our flow. Alphaville authorities continue to deny false rumors that Alphaville elites are planning to evacuate to Mars. True or not, the one thing we can't deny is that the world ended on a sunny day. Felfújható csónakszimulátor. Ez nem az a cucc. Nem. A World of Luna, vagy Planet of Luna. Ez az izére haj, az volt ez az indie játék, ami pár éve jött ki, amikor szintén ilyen eláztatott világba kellett az épületek tetején ugrálni, azt nagyon szerettem. Sea of Solitude. Azaz. Az jó volt. Jó az a zene. Mi ez a chatfon? Boys and girls surfing in the bay. Children clamored in the park. No one suspected the coming. Azért, és tudom, hogy ezért meg szoktuk kapni a beszólásokat, de engem ingerel az, amikor június 2022 belüli Now, speaking of the world around us, the conflict in Ukraine is not far from anyone's mind, and it's impacted the development of games, including Replaced from Sad Cat Studios, a Belarusian studio with devs from Belarus and Ukraine. The team had long hoped to reveal a new trailer here today, but were understandably unable to complete it in time. Guys, I just want to say we're thinking of you and all the developers impacted by the conflict,
and hope to be able to share your work at a future show. All right, our next game is an official selection of the Tribeca Games Festival. It's American Arcadia, where you play Trevor, whose life is being televised with the viewing population constantly voting you up or down. When you become unpopular, you need to start running for your life. Társadalmi kísérlet szimulátor. Hoppá! Ez Black Mirror-os, hogy úgy éled az életedet, hogy közben lájkolnak vagy diszlájkolnak, és ha nagyon le vagy diszlájkolva, akkor futnod kell az életedért. Technology and science go hand in hand with fun and entertainment. My grandfather, Elijah Walton, had a dream to build the city of tomorrow. That dream is now a reality, and that city is Arcadia. Igen. Lehet valami stílusosan nem high-end. A 43 square mile metropolis where each and every citizen enjoys a life of luxury and comfort. Broadcast live 24 hours a day, 7 days a week on every digital platform. American Arcadia. Control. Subject on the run on camera 4025. Interrupt broadcast immediately. Listen to me. We can't allow Trevor Hills to escape under any circumstances. Trevor. Már nem azért a Flashback 2 jobban nézett. Be careful and don't make a sound. Don't gameplay a lényeg, Zoly. I'm going to get you out of there. Apparently we've made it to the beach. Next up is a sequel we've all been anticipating for a long time. There's Trouble in Paradise, and watch out, you don't want to get bitten. After many years of rumors, we finally get an update on this much anticipated sequel. Egy régóta várt folytatás. Coffee Stain. Ó, ezt tudod mi lesz? A zombis játék, ami sosem készült, ez a Dead Island 2 lesz. Mert emlékszel az eredeti Dead Island 2 CG trailerre? Ez annak az áthallása az eredeti Dead Island 2 trailernek. Igen, tudom, és akkor futnak utána a zombik. Goat Simulator! Nézd is, nem emlékeztem, hogy a Coffee Stain csinálja, ez az, ahogy áll a Dead Island, csinálhatta volna már bárki más is. Goat Simulator 2? Goat Simulator 2. Ez kurva jó. Volt 2 ebből? Én nem emlékszem, hogy lett volna belőle 2. De össze. De lehet, ebben nem is volt 2, kapásból 3. There you have it. That was Goat Simulator 3, and it's coming later this year to the Epic Games Store. Now, last year, Marvel and 2K announced... Na jó, nekem egyébként ez most mit mindent, tehát ez jobban tetszett, mint a Callisto Protocol. The studio behind XCOM and Civilizations. Heroes from the Avengers and X-Men cross over with supernatural ones like Blade and Ghost Rider for a battle against Lilith, the mother of demons. Today, we've got to look at some new folks. Most ugye a Red Star tényleg nem volt második rész. Ez kurva nagy. Jó kis átkeverelt Metallica. Kapod érte a copyright strike-ot. Ja, kell is az nekem.
Mother won't hurt you. Na ennyit Venomról. Typical Parker luck. I'm gonna need some backup. Jó, hogy a szárkó király lesz. Ez X-kamokat csinálják, ugye? Friaxis. Adná magát, mert ugye a játékmenet az ugyanaz lesz. Hasonló legalábbis. Október 7. Hát mondjuk. Jön mindenre is. Jövőve switchet, ha jól látom. Counting on you again, old friend. 3, 2, 1. That used to always work. Well, it did that one time. That was Midnight Suns, and now we're moving on to the wonderful world of Cuphead, the delicious last course. And can you believe it? We're only a couple weeks away from playing the delicious last course DLC. You see how they did that for Cuphead. Joining me now is Maya Cuphead-rajongók fogtak kapni egy tök jó DLC-t. It's really coming? It's really coming June 30th on all major platforms. We are thrilled. Well, I'm so thrilled too that I think all the fans can't believe that this is here. And I've been lucky enough to play this actually on my Steam Deck last week. You guys gave me a copy. I can't. People are not going to be ready for how amazing this looks and the backgrounds and what you guys have done. I feel like you've amped up obviously the gameplay. It's difficult as we would expect, but the visual look, you guys have taken it even to the next level, which I didn't think was possible. Yeah, we absolutely did. I couldn't pinpoint one thing that we're proud of in this because we really honed our craft. Took everything to the next level, animation, the backgrounds, music, gameplay design, and of course our new playable character, Miss Chalice. I'm very proud of her. Chalice is fun to play as, and even though this is a DLC, it feels like it's its own game inside of Cuphead in many ways. It is, definitely. Yeah, you just get on the island, and there you are off to this new territory. Yeah, it's our biggest island yet. Super-sized bosses, lots of secrets to discover. Don't let any rock go unturned. Yes, and lots of challenge ahead. Well, I know you brought. I know you don't want people to necessarily have too much spoiled about the game, but you brought a little something. For a little something, yeah. It's brand new gameplay footage of one of our new bosses, Mortimer Freeze. It takes place in an icy arena and features some of my personal favorite attacks and transformations. We hope everyone enjoys it. All right, let's check it out. Cuphead, the delicious last course. Next, Smile. Ilyen nadrágot beszerzünk neked is. Nekem nem olyan. Pedig akartam mindig egy bőrnadrágot, nekem sosem. Tudod, hülyében néznek ki benne, mint eddig, vagy? Ennél. Igen. Együtt játszottunk, még egymás kezébe adtuk a kontrollert, hogy bírjuk-e valameddig, és 4-nek szaladt például a pöcsebben, hogy Az árdizájn az kurva jó. Gyönyörű a játék, tehát szenzációs. Vizuálban, mint az játék képviselő az egészen egyedülálló. Stalker 2, nem lesz Stalker 2. Now, if you want even more Cuphead, and who doesn't, tomorrow we will show you an exclusive look at Season 2 of the Cuphead Show when I co-host Netflix's Geeked Week, which will include new show and game announcements. It streams at 10 a.m. Pacific, 1 p.m. Eastern. And that's not all. There's more Summer Game Fest all weekend long. Coming up next is the Day of the Devs Indie Showcase with IM8 and a Double Fine, then Devolver's Marketing Countdown to Marketing. Mi lesz még itt? Mi lesz még itt? Milyen őrületet fognak még itt felvonultatni, te jó Isten? With news on Rocket League and the Tribeca Games Showcase.
And Sunday, don't miss the Xbox and Bethesda Game Showcase with a look at the future of Xbox and Game Pass. Now we have some exciting news for Nintendo Switch and PC fans about Neon White, a game where you play an assassin from hell who slays demons for the chance to ascend to heaven. Ó, bazd meg. Na, ezt szeretni fogod. We're called neons. Sinners plucked from hell to do God's dirty work. But I'm finding it hard to believe we're in heaven. Switches PC. Mission from Almighty. You think you can win me over by showering me with gifts? Good thinking. Azt mondom, ennek a játéknak a szivárgásából gondolták, hogy ez most Nintendo Direct, mert hogy ez a jövő héten jelenik meg. És neki azt várta, hogy majd egy Directen Shadow droppolják, de akkor ezeket az embereket el kell, hogy keserítsük, úgy néz ki. Mert hogy itt mutatták be. We've shown you lots of games today made by huge teams. Now it's time for a game made by a single father in Poland. Over the past year, he's brought on some help to bring his vision for a fast-paced action game, Midnight Fight Express, to life. Let's take a look. Játék. Egy ember fejezti. Mégis abból már kaptunk Minecraftot is, ami darál. You know the saying. Get knocked down, get up again, that whole spiel. Well, it's time, partner. Time to rise up. Together. Nem néz ki rosszul. Ezért ugyanúgy nézett ki ezt a rázbat, ami mekkora fos. Nem így nézett. It's happening. The big guy's actually going through with it. While I sat at his side, seeing lives as dollar signs, had the stink of corruption all over me. And you know who put it there? Kicsit ilyen hotline is beütéssel. Igen. Well, I ain't wearing it anymore. Jó lesz. Neither are you. Tonight, Ugye, és ez egy ember csinálja. damn city down. Ráadásul gyerek mellett, minden mellett. Tudod, ezzel kéreckedik ki mindig a dologból, hogy bocs, most nem tudok a gyerekkel foglalkozni, fontos dolgot csinálok, és abból lett ez a játék. Such a cool game, and I'm happy to announce that a PC demo of this game is going live right now on Steam and will be part of the Steam Next Fest next week. I really want more playable games to get in the hands of you guys at home. Na, tessék egy kis Warframe. All right, joining me now is Megan from Digital Extremes to talk all things Warframe. Megan, how you doing? I'm so good. My fellow Canadian. I know. We got a lot. I just happen to always have these Canadian teams on the show. I don't know how that works out, right? Okay. We do. Well, we have a great connection. We've also done a lot with Warframe over the years. And I know right now, anyone watching on Twitch for more than 30 minutes, this show is going to get a special Twitch. That's right. I already have seen people getting it, so it's very exciting. She's right there, loud and proud. Protea, 30 minutes for watching. Thank you for letting us kind of take over your special events category, but she is there and she is for you. No, Warframe, you know, as I said, we've done a lot over the years. You guys have done incredible things with the game, and I know TennoCon coming up in July, which is your big event of the year to reveal what's next. What can you tell us? Well, I can't tell too much, but yeah, July 16th, 2022, it's a digital event again this year. Today, actually, we just launched the digital items for it, so you can get some in-game goodies, some really cool cosmetics, some merch, all that really great stuff went live today. But of course, the reason I'm here is to, you know, kind of debut. We have our Tenno Live during TennoCon, which is our big reveal of the night, and we usually do a little bit of a gameplay, a little bit of a demo, and I think a lot of people can suspect what it might be, but I'm here to kind of confirm what it is that Tenno Live is going to show. And what is that?
Can I say it? Yes, I think you can. Okay, you're going to get your first look at the Duviri Paradox. Finally! Finally, I know it's been a couple of years. But Duviri Paradox is going to be what 10 Alive is all about, and I'm so happy. The team worked really hard on the teaser you're about to see for it, and I'm just really proud and excited to show it. Awesome. Well, thanks so much for being here on Summer Game Fest. Let's take a look at that right now. My child, my friend. What was done is done. New dangers, new choices await us now. Dicséretes egyébként, hogy folyamatosan szupportálják a játékot, ezzel nincsen semmi. For now, mondjuk szerintem belefért volna egy patch notes-ba. And of who we have become. Duviri Paradox mondtam. Duviri. Rosszul olvastam, elnézést. Sorry, bocsánat. Nincs bocsánat. Egyébként érdekes, amit mondasz, mert nem tudom, hogy például mondjuk egy ilyen régóta futó franchise, mint mondjuk a mint a Warframe, az mondjuk ezzel a kiegészítőből fogja új embereket bevonzani. Hoyoverse across mobile and PC. This studio continues to deliver, and this new trailer reveals for the very first time a new and exotic realm players will be able to explore. Na tessék. Ti nem látjátok, mert kicsiben vagyunk, de Balázsnak könyv szökött a szeméről. Kinyitottad a szád azért. You are in a daze right now. You don't know who you are, why you're here. Ha még az új Dragon Quest lenne, akkor azt mondanám. In the near future, you will encounter many perils. Vagy legalább a Star Ocean-ből mutatnának többet. And embark on unimaginable adventures. Remember what you feel in this moment. Megint egy óra játék. In your heart where you're heading, you will arrive at the end of the story. That's the you I like. I have wine to soothe the souls of honored guests. Welcome aboard the Cienjo La Fool. Azt tudom, ez már valami más. And that's not all. No, Zenless Zone Today, Zero. I'm excited to introduce you to Zenless Zone Zero, their next major new IP. It's a futuristic urban action game. I have to say, I'm blown away by what I've seen so far. It was announced a couple weeks ago, and it has the detail, Genshin Impact, with a fast-paced action style. Here is the world premiere of a brand new look at Zenless's notable characters, armed enemies, and world of ettől függetlenül jó lehet. És egyébként biztos kurva nagy siker lesz. Számít pénz.
Tényleg bocsánat egyébként, hogyha ezzel az ilyen stílusú játékokkal szemben én mondjuk kritikusabb vagy negatívabb lennék a szokásosnál. Abszolút nem tudok együtt rezonálni ezzel a műfajjal, tényleg sajnálom, de igyekszem nem negatív lenni, ne lembozzak le senkit. A logó viszont tetszik. De ez most mi volt? Nem tudom. Mindegy. Végre! Na végre, zúzó bosszúja. Shredder's Revenge, which reminds us all of the Turtles arcade games back in the day. Well, it's nearing the end of development, and the team wanted to use SGF as a way to reveal one exciting aspect of the game they've been keeping under wraps until now. Na, új aspektusában mutatkozik meg zúzó haragja. Közelednek a fejlesztés végéhez. Mikor kezdték, múlt héten? Nekem most van egy ilyen nagyon durva flash-em. Én játszottam régebben a Ninja játékot, de 90-es évek környékén. Turtles in Time szerintem azzal nagyjából ugyanaz volt, csak jobban nézett ki. Egyébként nyakamat rá ugyanezt mutatták korábban és nem tetszett, most viszont valamiért tetszett. Most Frankon a mikrofonnal fog harcolni, ezért jó. Na mindegy. Viszont ez akár tud kópot. Ellentétben a Quarryban. Esküszöm, most ez engem megvett kilóra. Igen. Az nem néz. Most valahogy nekem ez így bejött. De mondjuk oda vagy a pixel artos játékokért. Mi? Ja jó, azt hittem, hogy most... Az jövő hét. Hát igen, az... Hát most kezdik el a fejlesztés, addigra be is. Benne lesz a Game Pass-be, úgyhogy... Igen? Fasszal. Perfekt. Csak nem. Annak volt, hogy hasonló a véget, az, kinézett a toronyházból a csaj. Ja, vágom, de ez nem az. Az biztos, hogy a saját konferenciájában viszionálja. Az még lehet látni. Annak is most kéne nyáron jönnie, nem? Ja, szerintem az lesz. Persze, én szó lesz. Ez mi? Nem, Super People. Őt írták is a chaten. De hogy napottátok? Értenek a játékokhoz. Mondjuk az előnynek. Valaki egy jó kis Civilization klónt. Nekem mondjuk nem ártani. Mégis mondjuk a Civilization. Na, kiegészítőt kap egy Humankind. Ott van volt. Gyünk konzolra? Csak megérte petíciót gyűjteni. Én egyébként támogatom mindenféle stratégiai játéknak a konzolra portolását. Már ők is támogatja. Na,
itt a sega. Humankind allows you to shape your civilization by combining a multitude of historical civilizations from the ancient to the modern era. One Piece is celebrating its 25th anniversary this year, and Bandai Namco is bringing the mega popular franchise back to video games with One Piece Odyssey. Monkey D. Luffy and his crew of pirates are off on their next adventure. This trailer reveals the setting, a mysterious island where Luffy and his Straw Hat crew become marooned in this exciting upcoming JRPG. The Straw Hat Pirates journeying along the Grand Line. 見ろよ、あの島。でけえ塔がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ？よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってね。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。なんだありゃ。おい、落ちるぞ。任せろ。クードバースト。いっけ。立て直すわよ。なんだよこれ。させるかよ。そごり。雲を抜けたぞ。Filled with new encounters and hidden mysteries. Unravel the adventure that awaits in an odyssey beyond imagination. One Piece Odyssey. ここはあなたたちの記憶をもとに作られた世界よ。Azért én sem ugrálok annyira. Nem, mert megkaptad a dózisodat az előbb 3 patakban is. Na itt van Soul Hacker 2. Soul Hackers 2. Nekem Dragon Quest-et mutassatok, ez nekem annyira nem érdekel. És érdekel, legalábbis lenne még egy sárkányos játékot. Ringo. Take my hand. You get one more chance to make things right. So that's our mission then. Amiben feldobhatnák már egy picit. Ez első Soul Hackers 2. With so many new games featured across SGF events, you might be wondering how to plan for your summer gaming dreams. NerdWallet can help you find the smartest credit card to reward your gaming purchases at nerdwallet.com. The Epic Mega Sale is going on right now. Save up to 75% off top PC titles with an additional 25% off eligible products. And you're missing the Mega Sale without the free games vault featuring Maneater. Be sure to claim your copy before the sale ends on June 16th. Tune into the Epic Games Store Twitch channel for our summer showcase on June 10th at 2 p.m. Eastern, 11 a.m. Pacific. We're taking a look at new announcements and updates from PC titles heading to the store this year and beyond. Az új akció a PlayStation Store-ba. Azt hiszem most 2 is fut. Ez Game Pass reklám lesz. A Game Pass. Ez a Micronak a Game Streaming szolgáltatása lesz szerintem. Használja még bárki a Stadia-t úgy egyébként?
reklámszegmens. Igen, a Sanitarium ott volt Gogon, behúztam. Azért régen játszottam, így a képeket nézegettem, és iszonyatosan nosztalgikus élmény, hogy nem emlékszem sem. Szerintem ott újra ki fogom pörgetni, meg az is lehet, hogy meg fogja érni a Otherworld-ot. Szerintem én azt végig játszottam, de olyan baszott régen voltam, nem emlékszem rá. Szerintem nem játszottad végig. Jaj, még. Azaz. Kérlek, Street Fighter 1 volt. Golden Axe. Capcom Arcade. Mennyi mindent kaptok? Ez nem hülyeség, Switch-esek örülhetne. Mario and Rabbids. Szerintem igen. Nem, az a Strikers. Ez jövő héten jön. Azt mondják egyébként, hogy kurva jó a játék, mert csak kibaszottul nincs benne tartalom. So, prepare to do whatever it takes to claim victory. So much fun, it hurts. Mario Strikers Battle League, only on Nintendo Switch. Game rated everyone 10 and up. Én vagyok. Hi, my name is Carl and I'm a developer on Metal Hellsinger. You know how in some games where the music's really good, you feel compelled to move and shoot to the beat? But what if you had to? In Metal, the better you are at slaying to the beat, the more intense everything gets. And we have vocal performances from legendary artists like Serge Tankian from System of a Down, so while headbanging isn't mandatory, we do recommend it. Our demo is live now on Steam, Xbox and PlayStation platforms, so go check it out and slay to the beat. Metálosoknak csináltak. Úgy azt magyarázta, hogy a zene ritmusára... Nagyon szórakoztatom. Ők ebben nem látom, hogy mi a ritmus, de... Ott. Tehát szerintem... látom, hogy nem tetszett. Szerintem ez pontokat kapsz, hogyha... De a résztvevők neve az internet. Így bárkunk jó lesz ott. De volt Arcsenemi is. Mert szeretnánként tanulni ezekkel. De tudom, hogy sokat például megmondani. Ez is minden nekik kapcsolatban a System oldalról. FPS ritmus játék. Neked lesz szerintem a játékban. Metal Hellsing. Jó, én ezt viszem. Hol van ez? PS5, Xbox. Jó, én ezt szerintem... Ezt valamikor streamelni fogom nektek, jó? Mert én ezeket kurvára élvezem. Jó zene, toljuk neki, jó? Mit szóltak? Egy kis metált. Ez felpörgetett. That one was Metal Hellsinger, coming later this year from Funcom, a rhythm shooter with metal music. And right now, as they mentioned, a demo has launched on PC, Xbox, and PlayStation for you to play for free. Next up, a new game launches tomorrow, The Quarry from Supermassive Games. This spiritual successor to Until Dawn stars David Arquette and an all-star cast. It's getting great reviews, and this is one of those binge-worthy teen horror entertainment experiences where your every choice shapes your story and determines who lives and who dies at a camp in upstate New York. Here's the first look at the launch trailer. Family is the most important thing in the world. But if your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well and they're all just hanging on the end of a rope, how can one person be expected to pull them all back out? You can't. So you pull on that rope and you're just gonna fall right down at the bottom of the well with the rest of them. Ez ma jelent meg, ugye? And what's the point of that? 10-én, nem? 10-én, ez ma van? Nem tudom, hanyadika van. És megnézhetném, itt van az órában. Ja, holnap van 10-én. There's a lot more to this than you realize. Like what? Kidnapping, murder, cover-ups. I think the whole Hackett family is in on it. You have no idea what's going on here. Not a goddamn clue. What's some animációk jók? All right, let's do this. Ja, Horizon Engine-je fut ez alatt. Who should I call?
91-1. You mean 911? Who says 91-1? Goodbye, cruel world. We gotta get out. I'm gonna enjoy watching you die. This isn't a ghost story. Egyedül azért érdekelne ez a játék, de kíváncsi vagyok, hogy milyen a sztori. This is gonna get a little messy. Aztán a játék mellett miatt annyira nem. Kicsit ilyen Tesco gazdaságos sziklák szeme? Olyasmi, és igazából 80-as évek horror, és azok nem jók. Tehát az a baj, hogy van hozzájuk egy ilyen romantikus kötődés az emberrel, azok nem jók. De amúgy kíváncsi lennék rá, tehát egy ilyen ambivalens érzés bennem, de valahogy a Nightingale-nél. Ennek legalább a vizuálja jó volt. Ez a viktoriánus kori open world, craftolós, túlélő játék. You're alone in the realms, I'm afraid. The portals are a mess. Not even sure if Nightingale made it. Given how fragile you humans are, I'd say that staying fed, dry, and rested should be your priority. If the portal arch is inactive, you'll need to make realm cards from rare resources. Once you have realm cards, you can activate the portal. Beware though. Foul things lurk in the interrealmic void, waiting to get in. Be ready with your axe pick. De kurva jól néz ki. Én azt akarom mondani, hogy jó példa arra, hogy attól, mert Open World Survivor game-et fejleszt, azt nem kell, hogy úgy nézzen ki a játék, hogy rakás szar. Nem, ez jól néz ki ott a ütközéseknél volt. De jól néz ki egyébként a design, az kurva jó. Az animációk, de szerintem ez egyébként rendben lesz. If these shadows have offended, think but this, and all is mended. Jó kis Saints Row. Kíváncsi vagyok, hogy változtattak-e a dizájnon az előző trailer óta, mert valamiért elmondták. Nagyon sokan fújolták. And since it's Saints Row, you guys are going to have a lot of fun with this one. Check it out. A karakterkustomizáció lesz most a fókuszban? Mondták először egy ilyen trailer. Ez pont kurvára ugyanolyannak tűnik, mint utoljára. Egyébként Saints Row szerintem pont nem a külsőség az, ami mondjuk nagyon adja, hanem a hangulat. Tirides, nagyon szépen köszönjük. Jól néz ki ez a neonkerekes motor. Itt a borzalmas. Nekem tetszik. Seriously, this is perfect. Dinner and a show, baby. Te mondod, hogy ilyeneket lehet benne csinálni.
A karakter kosztumizációs része nem tűnik rossznak. Nem akarom előre leírni a játékot. Engem még nem győzött meg. Hát ezt a boss motorit. Ez egy különálló ilyen valami szarság lesz. Hát ez szerintem csak annyi, hogy el tudsz hülyeskedni a karakterkreálással, amíg... Remélem nem ezen dolgoztak azért. Na, jó Dark Tide. Na, erre viszont kíváncsi leszek. Ez az, amit az Xbox-ra meg a PC-re adnak ki exkluzívan, ugye? Szeptemberben jön, ha jól emlékszem. Na, mert ez viszont brutálisan jól nézett ki a korábbi időkben, úgyhogy ez egy kóp. Nem is volt belőle még. De volt még régebben. Hát így összevágások. FPS nézetű, Warhammer 40.000 Dark Tide, nagyon várjuk. Akkor egy problémám van vele. Nincs Xbox-od. Manufacturer MHL1736 is heading towards a power systems failure thanks to a bit of heretic sabotage. So you're going to restore the coolant and hopefully save the day. Get in, access the operations array and use the cryonic rods to flush the system. Preferably before something explodes. Head on through the ventilation tunnels and look for an access point. This way! Move it! Igen, van egy kis Vermintide beütése az egésznek. De nem biztosan. Data interrogators. If all goes well, we can unlock the system, prime the rods, and send them where they're needed. Az igen, milyen aratást lehet itt csinálni, te jóisten. That's the first part done. Get to the base of the Matrix bar and put those cryonic rods to work. Ez ilyen pszinc. Psyker. Hiszem, van benne egy jó film. Ugye ez a nagy darab. Jó, ez nem tűnik rossznak, ez is idén jön, ha jól tudom. Szeptember. PlayStation-re meg nem. De oda nem is kell. Bloober team is known for psychological horror games. Ez a Layers of Fear. Layers of Fear. Akkor viszont leüthetjük, hogy a Bloober nem dolgozik Silent Hill-en. On Unreal Engine 5 for a visceral horror experience. It's a return to the world of Layers of Fears. Get a dose of this. Na, milyen lesz az új Layers of Fear? Büntetően fog kinézni, ez biztos. Insanity runs in our family. Let it run. Utólag belegondoltam, egyébként nem is baj, hogy nem a Bloober kapta a Silent Hill-t. Még ne legyél abban azért annyira biztos. Nem szerettem a Layers of Fear-t sem. They say it's a tale of sadness and guilt of an artist trapped in a place beyond redemption. It's a lie. This is a story of my fear, pain and hatred, of the horror of my loneliness. And it is mine to tell. Pszichedelikus horror chronicle. Ezt kéne kiadniuk VR-ba. All this suffering. There was no other way. Shouldn't have. You really shouldn't have. Ó, egy kis Metropolis áthallás. Tényleg az Outlast, nem Outlast.
Outlast? Volt így, a horror játék. Annak mi van az új részével? Csak 2 éve bejelentették, azt hol mondom. Fiókalján gondolom. Covid volt, tudod, aztán... Ja, tudom. Na, 2023 eleje. Minden. Illetve csak ugye Next Gen-re jön. De nyilván This October, jaj, de jó, nem tudtam, hogy hiányzik. Batman is dead, and it's up to the Batman family, Batgirl, Nightwing, Red Hood, and Robin to protect Gotham. To give us an exclusive new look, let's head to Montreal to hear from executive producer Fleur Marty. Hello and warm welcome from WB Games Montreal. Mi az a gyűrű? Nekem volt olyan gyűrűm egyébként, még a jártam Metal Fesztiválokra. Today we are thrilled to share more with you on one of our beloved nights, Nightwing. This showcase is the first in our character series, and we're really looking forward to share more with you as we continue working towards our launch on October 25th. So I hope you enjoy the show and stay tuned. I had nothing. And then this city became my home. Its people became my family. Gotham gave me everything. It deserves to feel safe. Biztos fasz lesz. Igen, de engem rohadtul zavar, hogy nem gameplayt mutatnak, hanem ilyen előre beállított valamit tudjuk. Mikor mutatnak gameplayt, akkor nem hard we try. There's always more to do. And now, it's up to me. Got time for a dance, Nightwing? Az ilyennek megéri a pajzs. I got this, Bruce. Sosem fogom megérteni a 2-3 hónappal a megjelenés előtt, miért nem gameplayt mutatnak. Neil Druckmann from Naughty Dog, co-president of Naughty Last of Us great to have you with us, Neil. bejelentésünkről beszéltünk. An eventful day on the internet for Naughty Dog fans, and I think we jinxed ourselves. We were joking about last night, like, watch the assets will leak, and lo and behold, that's what happened. Well, the good news is there's some stuff that hasn't leaked that we have lots to share with people about all things at Naughty Dog. But first of all, it is it's a big month actually for Last of Us fans because Last of Us 1 and 2 both launched in June, and it's nearing its 2-year anniversary for Last of Us. Azt mondták, hogy van valami Naughty Dog-os, hogy nem szivárgott viszont hard to believe. Yeah, it's crazy. 9 years for Last of Us 1, 2 years for Last of Us Part 2, and we still hear from fans. They're still sending us letters and art, and these characters and this journey and this world mean so much to them. And it's just been kind of amazing. Like Last of Us Part 2 early this year passed a pretty big milestone. It sold over 10 million units. And that kind of support, that kind of success, we're so grateful to our fans. It has allowed us to grow as a studio, and now we can take on multiple projects, more than we've ever had at the same time. Multiple projects. Okay, very interesting. So, what can Last of Us fans expect in the future from you? Thank you for asking, Jeff. So one of the things we've mentioned a while back is what started out as a multiplayer mode has evolved due to the team's ambition. They really wanted to do something beyond what we've ever done before at Naughty Dog. And we felt the way to do it justice is to make it a standalone title. And they've been working on it for the past 2 years. Ambition has grown, and we're not quite ready to fully unveil it, but we're ready to lift the curtain a little bit and just give you like an update of where we're at. Okay. Na, valamit mutatnak a multiból. Nem, azt mondta, hogy nem leplezik le, csak megemlítik. Yeah, so we have a concept art that we want to show. Egy konceptártot but what I can't tell you is that this game is big. It's as big as any of our single-player games that we've done, and in some ways ez nagyon emlékeztet egyébként a Dragon Age-nek a fejlesztési menetére. It's got a brand new cast of characters. It takes place at another place, another part of the United States. It's like a city might be somewhat familiar, some people. I'm sure our fans have already figured it out.
And it's really cool. And it's being headed by Vinith Agarwal, Anthony Newman, and Joe Pantnati, all veterans of Uncharted and Last of Us. And you're going to see a lot more of this game come next year. Next year. So wait till next year to hear more about that one. Okay, well, very exciting that this has evolved. The concept art looks incredible. I can't wait to see Naughty Dog's storytelling fused with multiplayer live game. De akkor legalább most az megerősítés nyert, hogy nem egyszerre fog Okay, well, that's not all. We also have something that I've been reading about on the internet every day, it feels like. Up in Calgary, they're filming the Last of Us show for HBO, right? Yeah, so for the past year, you know, we've teamed up with Craig Mazin of Chernobyl fame and HBO to adapt The Last of Us into a TV show. They've been filming, and it's pretty incredible. The stuff I'm getting back, when we're looking at back at Naughty Dog, we can't help but feel emotional, because not only is it so good and the quality is so high, it's so authentic to what we've made in the game. I just can't, I couldn't be proud of, like, again, Craig and that whole crew and everybody that's up there. And their last day of filming is tomorrow. So the entire series, last day of filming is tomorrow. Craig is up there right now, kind of wrapping it all up. So it's pretty close. It's closer than you might think. And you actually got to direct one of the episodes? Yes, I think that really speaks to the kind of collaboration and trust that exists between Naughty Dog and HBO. They invited me to direct one of the episodes. I think we have an image from the episode I actually directed. Ooh, okay. So we can first look. Let's take. So you can see this is a certain museum that players might know from the game. And I really have to talk about Pedro Pascal and Bella Ramsey, and not only directing them, but seeing them do all the other episodes. They've thrown themselves at these roles for a whole year. Watching the nuance that they bring to these characters, their relationship on and off camera, I couldn't help but think about Troy Baker and Ashley Johnson. It felt so similar to the chemistry those two actors had when we made the game. Azt mondja, hogy a kémia az tök ugyanaz a sorozatban, mint ami volt a játékban. And I will say this will be the most authentic video game adaptation yet. Well, I mean, that first image that they put out, it just, I mean, it feels like the video game, everything that I've seen. Attól nem félek, hogy szar lenne a Last of Us sorozat, tehát azért az olyan kezekben van, hogy... It's awesome to see Joel and Ellie from the front side now for the first time. So we'll see more of that next year. That's coming as well, right, Serious? You'll hear about it very soon. That's all I'll say right now. All right. Well, Last of Us HBO, very, very exciting. And I hear you actually have a couple actors from the show who are going to join us here. We happen to have a couple actors here that are part of the show. We should bring them up. Okay, come on up. Hello. Surprise. Troy's back again. Hello, I know. Ashley. Good to see you. Good to see you. I'm a little confused, though. I thought maybe Pedro Bella, but Troy Ashley out here from the game, right? So when Craig and I started working on the show, almost one of our very first meetings, we said, Troy and Ashley have to be a part of it. And we're such fans of, like, the talent and like helping us create Joel and Ellie. We felt like it was so important that they become part of the show. And it has to be more than just like kind of like a wink to the camera and like a cameo. Okay. These are real roles. Keeping on the wraps for now. But man, I'm bummed that I couldn't be there with you guys when you filmed your stuff. There's been so much stuff I feel like so good on the internet. There's so much like talk about what's being filmed, and I think that's you guys have kept a complete secret that you were up there and you filmed your roles by now, obviously. Well, keeping secrets with this franchise is kind of old hat. Nekem mindig van egy ilyen illúzódikus képem, hogy a végére tartogatják a nagy durranást. De nekem van egy ilyen érzésem, hogy a Callisto protokoll volt a nagy durranás, és because we're so proud of it and the work that we did, we worked hard, the crew. I have to say, when I walked out on set, to be met with literally every person that I met on that crew is such a fan of this game, and they all knew what it was that they were working on and committed to working on this project because of their fan and their love for the game was one of the greatest. It was like was coming home to friends. Yeah, the attention to detail, the crew was amazing. Nem tudom levenni a szemem a Troy Bakernek a cipőjéről. They're so perfect, and we've been trying to sort of describe that feeling of sort of seeing them. Simulator 3, az volt az a Goat Simulator 3. It's like the characters coming to life, but it's so much more than that. I feel like I can't fully explain it, but
so excited to be a part of it. Egyébként most komolyan a Naughty Dogot azért hívták fel a színpadra, hogy mutassanak egy konceptártot egy játékból, ami majd jövőre jön. Meg egy képet a sorozatból. I love the story. Nem, meg gondolom, mindjárt lemegy a Last of Us remake-nek a trailerje, ami kiszivárgott. You guys are going to be in it and undisclosed world. I'm so fascinated how it's going to sort of bob and weave and you know, are these characters we know from the game that they're playing? New characters? Can you tell us anything? Yes. I can tell you. So sneaky. All right. Well, we're so excited to... Maybe it's already on Twitter by now. Hey. All right. Well, let's talk about what was on Twitter earlier today. Lots of talk about the idea, or really what's happening is it looks like you guys are remaking the original game, and this is like a ground-up remake. Is that right? That's right. We wanted to give people the definitive version of the first game that wasn't encumbered by any technology. Wanted to find a way to get even closer to our original vision. We're able to do it on the PS5 and PC. And instead of talking about it, let's look at it. All right, let's take a look at the akkor most megnézzük a Last of Us 1-nek a remake-jét. Elvileg így nézett volna ki eredetileg is, de hát a technológia akkor még nem állt rendelkezésre. Na lássuk. I've been on quite the adventure, little brother. I reckon it's got something to do with that girl. It's got everything to do with that little girl. You know, I've never been this close. It's the outside. So is that everything you hoped for? Can't be any worse out there. Can it? Once upon a time, I had somebody that I cared about. In this world, that's good for one thing. Get you killed. I can take care of myself. How many close calls have we had? I get into trouble down there. You make every shot count. I got this. Hope you know how to use that thing. I've had some practice. Legyen genya. Truly one of my favorite games of the past decade. Guys, what's your reaction to that? Yeah, we haven't seen that yet. Yeah, you're watching it in real time. Viszont most már part van, tehát most már beállították a sorba az egészet, most van egy part 1, meg egy part 2. Yeah, actually, we came up with a process where we could take the original animation that we did for the faces and kind of like retarget it on these new rigs that have a lot more fidelity. And then the animators went back and studied. We're seeing side by sides here just how much it has changed. That you went and you redid the models and rebuilt everything? Everything was rebuilt from the ground up. Same art director, re-art directed the whole thing from the ground up. But the great thing about these faces is that they're closer to the original performance. All the animators went and studied those videos and got it closer to what you did on set than we could have achieved before. And that's just like one of the things we could talk about, like this brand new AI, like all the combat is redone. Just the fidelity of everything, 60 frames per second, all the stuff you're getting on the PS5. Again, we wanted to give, knowing because of the show, because they're all new players for PS5 and PC, we wanted them to have the definitive version of The Last of Us. Amazing. Well, now you guys get to replay. I mean, when was the last time you guys played the game? I actually played it again just to refresh my memory before working on the show. I was just a glutton for punishment, and I went straight from playing part 1 straight into part 2. And so the last time that I played literally would have been 2 years ago, since we're celebrating the anniversary of part 2 coming out. So I mean, it looks like I'm definitely going to be up for another playthrough with this. I can't wait to go back because it was you guys did such an amazing job on that original game, and it's really, when you play it, when you see it in motion, it's really night and day from what it used to be. I imagine that think of The Last of Us 2 combat, but kind of back in The Last of Us. Well, it's the whole all the new animation system, the new AI system, everything we've learned on like. De egyébként ennek is megvan a maga eredménye, mert legalább nem kell a jövőben arról beszélni, hogy azt beszélik, hogy remake, meg mit tudunk. Itt a dátum, itt a cím, hivatalos, tudjuk, mehetünk tovább. Most már multiról is tudunk, hogy standalone lesz, és shortly thereafter. We will look forward to it. Neil, you've talked a lot about games directed by other people. What are you directing? You still making games?
Still making games. I haven't given up my day job. It's a little early to talk about. Maybe if someone in PlayStation wants to leak it, then we can talk about it now. Otherwise, we'll save it. But you do have a new project. Do have a new project, but we'll save it for another Summer Game Fest. Okay. Okay, well, we'll see. We'll try and save it. All right. Troy, Ashley, Neil, thank you so much for dropping by Summer Game Fest, and I am so excited that The Last of Us is returning, as you said, in September. So thanks, guys. Appreciate it. Thanks, Jeff. Awesome. All right, well, that is going to do it. Thanks to Naughty Dog and PlayStation for that very special look at The Last of Us and the entire franchise and where things are going. Very, very excited about that. All right, Summer Game Fest continues over the next few days. Coming up right now on this very stream is Day of the Dead with I Am 8-Bit and Double Fine. Hát akkor én most megelőlegezem. And then the Devolver Akkor én most beverem. Szerintem nem fog jönni itt a God of War Ragnarök. Szerintem. Én ezt most így szépen így leteszem egy picire ide az asztal sarkára, hogy ne legyen teljesen útban, de azért itt legyen a felületen. Szerintem nem kapunk idén God of War Ragnarök. For Gamescom opening night live on August 23rd. A Sony kivitte az exkluzív játékát, tehát Sony oldalról is bőven megjelenhetett volna, de a Last of Us 1-et vitték ki, a Last of Us 1 remake-et. Szerintem nem lesz God of War Ragnarök. As a digital and in-person event to bring the gaming community together. Thanks for being a part of Summer Game Fest, and remember, there are more events and announcements to come. We'll see you soon. Na jó van. Egy pár gondolat erejéig azért csak beszéljünk már arról mégis mi történt, mert ugye mégiscsak levonult a Summer Game Fest, és ez E3 lett volna, hogyha lenne E3, de ugye nem volt E3, úgyhogy anélkül zajlott ez le. Ja, Isten, Tim Schafer, a fasztak. Jó, figyelj, végül is, ami jó hír, hogy kaptunk Callisto protokollt. Például. Láttuk, hogy néz ki, gyakorlatilag az egy Dead Space. Goat Simulator 3. A Nightingale az nem tűnik rossznak. Figyelj, én azt mondom, hogy a pacingje kicsit szar volt azért, mert az összes úgymond puskaport szerintem előtte nagyjából az első 40 percben. És utána gyakorlatilag a Last of Us remake-ig, ami már nem ütött akkorát, mert mindenki tudta, hogy itt van, itt lesz, és már megnézte mindenki a trailert. Kicsit ilyen félig üres járat volt. Hozzáteszem, hogy azért nem vagyok atomlelombozva, mert nagyjából ide lőttem be. Tehát én nagyjából ezt vártam, hogy ez lesz. Azért mondtam nektek az elején, hogy az elvárásokat azt így a helyére kell tenni. 600 fölött vagyunk, ez az. Picit vártam még a végére, picit a Last of Us utánra egy Elden Ring DLC-t, egy Kojima cameo-t, egy valamit. Nekem egyébként, bocsánat, de belekapaszkodok, és most van bennem egy rohadt nagy felgyülemlet, feszültség, és ne értsetek félre, de most ki fog jönni belőlem, nekem most kezd tele lenni a hócipőm Kojimával. Ez a tipikus, fotózkodom egyet Joffal, egy ilyen Zoom meetinges valami, ezt feldobom Twitterre, és hagyom az embereket, hogy hagyja őket a fene, hogy vajon mit fogok bejelenteni a Game Awards, mi ez a Summer Game Festen, és pontosan tudja, hogy semmit nem visz ki. Tehát nem szánt oda az égvilágon semmit, hanem ez, hogy na, vajon hányan rohadtok a képernyő előtt várva, hogy mit viszek ki? Remélem mindannyian ott rohadtok meg. És nekem most már ebből kurvára kezd elegem lenni, mert minden alkalommal felülök ugyanerre a lópikulára, és mindig fáj. És nem tudom, hogy miért kell ezt folyamatosan eljátszani, de egyébként sok mindenki más. Én nem értem basszus, hogy hol vannak ezek a játékok, tehát ott van az a lista, amit néztünk, még nálad néztük át. Egy kazal cím. Egyébként sok minden ott volt róla. Sok minden ott volt, de mondom, amit a továbbiakban még nem értek, hogy a God of War Ragnarök hol van? Hol a God of War Ragnarök? És tudom, lehet sok mindent lehet abba kapaszkodni, hogy az, hogy nincsen meg, hogy hát csak placeholder a decemberben. Nem az Xbox konferencián lesz. Nem. Szerintem azt akkor augusztusig nem is fogod látni. Ha csak nem shadow droppolnak egy State of Play-t, amit arra felhúznak, de így viszont gyanítom, hogy évvégi megjelenés, és ezt augusztusig nem fogjuk látni. Ne legyen olyan biztos benne, hogy idén meg fogjuk kapni. Szerintem annyira mondták, hogy nem tolták el. Ugye már egyszer így is eltolták 21-re, 22-re, úgyhogy nem igazán tudnám hova tenni, hogyha most megint tolódott volna. Az abszolút év végét azt látom,
de nem tudom, valahogy nem aggódok amiatt. Én még bízok abba, hogy a Santa Monica stúdió össze tudja kalapálni, vagy már össze is kalapált a játékot. Te látod ezt a játékot, ami közben itt megy? Ja, ez egy nagyon király játéknak tűnik. Na mindegy, viszont ugyanott vagyunk, ahol tavaly, hogy ezek után a Microsoftnak minden az ég adjatt a világon adott ahhoz, hogy most hónapokig csak róla beszéljenek, ha összerak egy jó sót. Mint tette azt tavaly? Ha bejelentenek egy Motorsport 6-ot, mert melyik jön? 7 vagy 8? 7? 8? Nem tudom, az új Motorsportot bejelentik és megmutatják, nálam az már így egy szintre helyezni a Microsoftnak a műsorát a mostani Summer Game Fest-tel. Ha ezt még megfejelik egy Starfield gameplay-jel, ami még jól is néz ki, akkor viszi a sót. És igazából két olyan dologról beszélünk, aminek már ott kell lennie a házon belül, tehát nagyon nem lövünk nagy vadra, hogyha azt mondjuk, hogy ezeknek azért úgy illene megmutatniuk magukat, és például nem is a Perfect Darkról beszélek, meg a Fable-ről. Én arra lennék egyébként kíváncsi, hogy a Micronak a kisebb stúdiói mit csinálnak, tehát az ilyen Undead Labs szintű stúdiói mind dolgoznak, abból szeretnék látni minél többet, mert a nagyokat tudjuk, a Fable-t azt nem tudom mennyire fogják megmutatni, lehetséges egyébként, hogy hasonlóan kap egy teasert, mint a múltkorin. A Starfieldből valószínűleg látni fogunk valamit, a Motorsport 8-ból szerintem látni fogunk valamit, szerintem valami Gears-es projekt, hogyha más nem, akkor megmutatják a Remastered Trilogy-s, vagy mi az szart, amiről beszélnek, hogy az ott lesz. Ilyen dolgokat. Meglátjuk. De a legfontosabb, lement most a Summer Game Fest. Holnap mindenképpen csatlakozzatok be, mert kibeszéljük a játékiparnak a további fejleményeit a Reflektorban. Utána szombaton OVS, közönségtalálkozó, várunk minél többeteket, feszítsük szét a Volt 51-nek a falát, legyünk minél többen, és szabaduljon el az este, és köszöntsük a nyarat. És vasárnap meg várunk szintén minél többeteket, mert Xbox Bethesda konferencia lesz. Ezen a héten nem fogtok tudni velünk betelni. Így van. Azt hiszem, hogy 6-kor kezdünk, és 7-től lesz a konferencia, valahogy így. De fent lesz egyébként a menetrend. Megtaláljátok Facebookon is, fent lesz, meg a Twitchen is. Igen. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen sokan velünk tartottatok. Remélem tudtunk segíteni. Remélem azért valamennyire tetszett a Summer Game Fest. Szerintem egyébként annyira nem volt vészes, de ezt majd holnap kifejtősebben. És tartsatok velünk holnap, illetve vasárnap is. Ez az a játék, amiről beszéltünk. Ez a Planet of Luna, vagy Onna, vagy Kona, vagy nem tudom mi. Na mindegy, holnap jövünk. Sziasztok! Sziasztok!